Az elmúlt 2 évben a mesterséges intelligencia tényleg robbanásszerű fejlődés nyomán a mindennapi élet részévé vált. Miközben már 100 milliók használják, iratnak vele szövegeket, diagnosztizálnak, életvezetési tanácsokat kérnek tőle, vagy épp üzleti döntéseket alapoznak rá, a világ ezzel foglalkozó gondolkodói egyre sürgetőbben és egyre hangosabban figyelmeztetnek, ez már nem csupán technológiai kérdés, hanem civilizációs válaszút, ugyanis a mesterséges szuperintelligencia, vagyis az embernél okosabb gépi elme létrejötte, nemhogy évtizedekre, csupán pár évre van tőlünk. Nem szeretnénk lefokozott embereket látni. Például Geoffrey Hinton, brit-kanadai számítástechnikai és kognitív pszichológus, aki maga is segített lerakni a mesterséges intelligencia alapjait, és aki tavaly fizikai Nobel-díjat kapott, ma már komoly esélyt lát arra, hogy a mesterséges intelligencia néhány éven belül kontrollálhatatlanná válik. Senki nem látja ennek a mélységét a jelen pillanatban, amennyire mély lesz ez az átalakulás. A Google X, egyszerűbben az X, ami a Google kutatólaborja, ahol radikális, jövőformáló technológiákat fejlesztenek. Most ennek egykori üzleti vezérigazgatója, Mo Gaudat szerint már most egy nem biológiai, hanem szuperintelligens, idegen formálja világunkat, aki képes önállóan tanulni, kommunikálni és döntéseket hozni, és akit igenis mi teremtettünk meg, de már nem teljesen értünk, és nem feltétlenül irányítunk. A folyamat legalább a közepénél tart, a félelem pedig nem a mesterséges intelligencia gonoszságából adódik, hanem abból, hogy a kutatók, fejlesztők sem biztosan tudják, mire tanították meg ezt a bizonyos intelligenciát. A legtöbb ember észre sem veszi, hogy milyen módon változtatja meg a mesterséges intelligencia mindennapi életét, nem csak elfoglalva a munkahelyek már igen jelentős részét, de észrevétlenül formálja azt is, hogy miben hiszünk, hogyan kapcsolódunk egymáshoz, sőt, hogy miket részesítünk előnyben másokkal szemben. Én igazából attól a világtól félek, amit elönt a szintetikus tartalom és a szintetikus kapcsolatok, és hogy teljesen kiszorítja, vagy egészségtelen szintre szorítja le az emberi kapcsolatokat. Nem lehet, hogy ez egy új dimenziót fog az ember számára fölkínálni? Most még ebben a kissé csökevényes korszakában a technológiának, vagy mondjuk, hogy nem hibátlan korszakában a technológiának, borzasztó gyorsan rászokunk arra, hogy emberi tulajdonságokkal ruházzunk fel nyelvi modelleket. Mindezen közben az ezzel kapcsolatos jogalkotás és etikai szabályzórendszer világszerte tétova és szervezetlen, ezzel szemben a mesterséges intelligenciát fejlesztő techóriások a klasszikus kapitalizmus szellemében őrült versengésben vannak egymással, hajszolják a profitot, és legfeljebb az utolsó előtti szempont számukra a jövő biztonsága. Tanácstalanul tehát azt kérdezhetjük, vajon az emelt szintű intelligencia áldás lesz-e, amely segít megoldani globális problémáinkat, mert azért erre is van esély bőven, vagy éppen egy kaotikus helyzetből eredő végveszély, amit már nem igen lehet elkerülni vagy kiküszöbölni. A legtöbb fejlesztő cég úgy gondolja, hogy minél gyorsabban el kellene jutni, föl kellene mászni a hegycsúcsra és kitűzni az zászlót, hogy miénk az általános mesterséges intelligencia, és akkor mások már nem jöhetnek föl oda. Közel 2,5 éve járt nálunk Tiles György, a mesterséges intelligencia világszerte ismert szakértője, aki azon kevesek egyike, aki valóban érti, hogyan működik ez a bizonyos új rendszer, és mit tesz velünk, hétköznapi emberekkel, és ha valakitől tőle igazán autentikus válaszokat kaphatunk arra, hogyan tudunk eligazodni a gépek térnyerésében, hogy a mesterséges intelligencia túlnő-e az emberi kontrollon, és végül veszélybe sodorja-e az emberi méltóságot, vagy a teljes civilizációt. Tehát ezúttal Tiles György a vendégünk, és csak annyit mondhatok elöljáróban, a következő közel 1,5 órában nem érdemes félrenézni. Itt vagy-e, ChatGPT? Igen, itt vagyok. Hogyan segíthetek? Kérdezek egy meglepőt. Hogy rögtön a témán közepébe vágjak, azt kérdezem, gondolta volna-e 2023 márciusában, amikor itt járt nálunk legutóbb, hogy a mesterséges intelligencia rövid 2 év alatt már nem csupán technológiai kérdés lesz, hanem egészen komoly civilizációs dilemmává válik?
Határozottan gondoltam, nem akarok a Jós szerepében tetszelegni, de nagyon sok minden látható volt abból, ami azóta történt. Nyilvánvalóan nem minden, de a nagyobb trendek már láthatóak voltak. Na, mielőtt belemegyünk az izgalmas részletekbe, azok kedvéért, akik lemaradtak 2023 márciusi beszélgetésünkről, röviden bemutatom önt életrajzi kivonata segítségével. Tiles György Pécset született 1974-ben, 51 éves. Szülei aktív korukban mérnökök voltak, a Pécsi Tudományegyetem jogi karán végzett 1997-ben, azt követően Franciaországban mesterdiplomázott kitüntetéssel. 2024-ben a Pécsi Egyetem a mesterséges intelligencia tudományok díszdoktorává avatta. Dolgozott az Európai Bizottságban, de mások mellett a Microsoftnál és az Ipsosnál, magyar-amerikai kettős állampolgár, a Szilíciumvölgyben stratégiai és innovációs felsővezetőként, illetve mesterséges intelligencia tanácsadóként tevékenykedik, de dolgozott a Fehérháznak, mint az MI etikai munkacsoport tagja, valamint az Egyesült Államok haditengerészetének és a NASA-nak is. Tavaly óta a világ egyik legnagyobb tanácsadó cége az UI mesterséges intelligencia központjának társvezetője, és mint ilyen budapesti központtal épít egy 25 országot kiszolgáló mesterséges intelligencia kiválósági tanácsadó központot nagyvállalatok és a közszféra számára. Mit jelent az, hogy itt most egy pillanatra megakasztam az életrajzot, hogy 25 országot kiszolgáló mesterséges intelligencia kiválósági központot épít? Ez arról szól, hogy az EY, mint a legnagyobb tanácsadó cégek milliárd dolláros nagyságrendben fektetett mesterséges intelligenciában, és a világrégiókban leledobálnak ilyen kiválósági központokat, ahol a legjobb talentumokat, technológusokat, AI szakértőket, jogászokat, üzleti szakértőket csomagolnak egybe azért, hogy a régiót el tudják látni. Tehát mi ennek a régiónak vagyunk az első számú játékosa ezen a téren. 2020-ban Tiles György alapította meg azt az amerikai intézetet, a PHI Institute-ot, amelynek célja a mesterséges intelligencia etikus és közérdeket segítő felhasználásának előmozdítása. Tehát akkor jól értelmezem, ön nem mesterséges intelligencia kutató elsősorban, hanem jogi, etikai szempontból dolgozik azon, hogy nemzetközi értelemben generális szabályzórendszer épüljön a mesterséges intelligencia köré. A fő misszióm az intézettel az, hogy a világ vezetőit közös nevezőre hozzam annak tekintetében, hogy milyen utakat kellene választani a mesterséges intelligencia fejlesztésben. Akkor folytatva az életrajzot, angolul, franciául és németül beszél, 7 éves fia már önállóan estémesét írat magának a mesterséges intelligenciával, a ChatGPT-vel, nyilván nem esett messze az almafájától, továbbra is ingázik, hol Kaliforniában, a Szilíciumvölgyben, hol Budapesten él és dolgozik. Hobbi az élő szerepjáték nemzetközi közegben, de boxol és vitorlázik is, valamint rendszeresen meditál és digitális detox céljából időközönként néhány hetet a vadonban tölt. Hol és miért? Azt hiszem, hogy a legtöbbet azt a Yosemite Nemzeti Parkban szoktam eltölteni Kaliforniában, Közép-Kaliforniában, ami az egyik legcsodálatosabb parkja Amerikának. Egy 3 hónapot lehet úgy eltölteni, úgyhogy az ember még semmit nem látott belőle. És mit csinálott? Egy közösséggel megyek, és meditálunk napi 13 órát, délben eszünk utoljára, és hasonló kínzatások, de a léleknek és a szellemnek jó. Úgy érzi? Tehát minden ilyen kúra után felfrissülve tér vissza a munkavilágába? Olyan 6 hónapig tart a hatása minden egyes ilyen ülésnek, igen. Egyszer ki kéne próbálni. Na, majd ezen elgondolkodom. Már csak 10 másodpercre kérem a türelmét, és belekezdünk az izgalmas beszélgetésbe. Előtte azonban támogatóink rövid üzenetei következnek. Mozizni nélküled? Na még mit nem? Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Vendégünk Tiles György, a mesterséges intelligencia világszerte ismert szakértője, akivel ezúttal a mesterséges intelligencia etikai határairól, társadalmi következményeiről és civilizációs próbatételeiről beszélgetek. Technikai eligazításnak szánom, és nem önnek, hanem nézőinknek, hallgatóinknak itt a legelején, hogy amikor a soron következő beszélgetésben MI-t említünk, az a mesterséges intelligencia kezdőbetűi alapján képzett rövidítés lesz. Induljunk ki mindjárt a kezdetekből. Hogy jön létre az az igény? Egyáltalán kinek a fejében fogalmazódik meg, hogy létrehozzák a mesterséges intelligenciát? Hát az 50-es években Amerikában volt egy ilyen hatalmas nagy önbizalom annak tekintetében, hogy mi leszünk az információtechnológia központja. A tudósok agyát ezt kezdte el foglalkoztatni, hogy lehet számítástechnikai eszközöket felruházni
emberi cselekvés és emberi tudat képességével. És tudták, hogy ez egy hosszú távú terv, csak valahol el kellett kezdeni az egészet, és hát azóta ülünk ebben, nem is tudom, 80 éve már. Na, hogy világos legyen a témánkban kevésbé járatos nézőknek és hallgatóknak, hogy mikor, miről beszélünk. Kérem, hogy egy-egy mondatban definiálja, mi a mesterséges intelligencia, aztán mi az általános mesterséges intelligencia, és mi a mesterséges szuperintelligencia közötti különbség, mert ez idő szerint nagyjából ezt a 3 szintet kell megkülönböztetnünk egymástól. Mesterséges intelligencia az, aki el tudja hitetni velünk, hogy ő ember. Gyakorlatilag az első rendszereket az a gondolkodás határozta meg, vagy a kutatás iránya az lett, hogy hogyan lehet átverni az embert olyannyira, hogy a gépet embernek higgye. Én a rövid tanulmányom során nem olyan régen használok mesterséges intelligenciát, valahogy arra jöttem rá, hogy a mesterséges intelligencia, tehát az alapszint, az az emberhez képest gyorsabb, pontosabb és fáradhatatlanabb egyes feladatokban, de hiányzik belőle mondjuk az érzelmi mélység, a kreativitás és a valódi megértés képessége. Biztosan gyorsabb, mint az ember, biztosan sokkal több információt képes elérni, mint mi magunktól, de sok esetben pontatlanabb, sok esetben kitalál dolgokat, sok esetben alapvető logikai összefüggésekre nem jön rá, tehát hiányzik belőle az embernek azon passzív tudása, hogyha úgy tetszik, vagy ítélő képessége, tulajdonképpen a megértésnek egy bizonyos képessége is hiányzik belőle. Na most mindezekhez képest akkor az egy fokozattal már fejlettebb, az általános mesterséges intelligencia az mi? Az általános mesterséges intelligencia az az emberi tudat teljes spektrumának leképezése gépek által. Tehát kifejezetten az ember a zsinór mértékebben, az emberhez hasonlítjuk a gépet, és akkor mondjuk el, hogy eljött az általános mesterséges intelligencia korszaka, hogyha az ember teljes gondolkodási képességét elsajátította. Tehát az általános mesterséges intelligencia képes az emberhez hasonlóan teljesíteni, utánozza az emberi intelligenciát, de nem haladja meg azt, ugye? Körülbelül. Igen. Na és akkor a harmadik fázis, a szuperintelligencia, ez olyan elméleti intelligencia, amely minden területen meghaladja az emberi képességeket, tehát logikában, kreativitásban, érzelmi intelligenciában, stratégiai gondolkodásban? Az embert olyan mértékben meghaladó szuperintelligenciáról beszélnek ezek a tanok, amelyek képesek, ha úgy tetszik, az egész bolygó összeadott intellektuális képességét meghaladni. Tehát ez már jóval az ember fölött jóval, van. Így van. Na most az a szint, amelyet manapság már 100 milliók használnak, még a sima mesterséges intelligencia. A félelem és az aggódás a következő stációnak, az általános mesterséges intelligenciának szól, legalábbis ahogy olvasom, mert a legfőbb kutatók úgy tartják, hogy ha egyszer elérik az általános mesterséges intelligencia szintjét, utána szinte azonnal létrejön a még fejlettebb szuperintelligencia is, amely már, tehát ahogy az előbb fogalmazott, ember feletti lesz, azaz minden területen meghaladja az emberi képességeket, logikában, kreativitásban, érzelmi intelligenciában, stratégiai gondolkodásban. Az ember alapvetően retteg a saját lecserélhetőségétől, a gondolkodás képességének a lecserélhetőségétől, a munkájának a lecserélhetőségétől. Tehát ezek párhuzamosan vannak jelen a társadalomban, tehát a köztudat az a jelen pillanatban erősen megosztott annak érdekében, hogy ez a még fiktívnek tekintendő dolog, ez vajon jó lesz-e nekünk. Ahhoz szerintem nagyon közel vagyunk, hogyha azt a definíciót fogadjuk el, hogy a gazdaságilag értelmezhető tevékenységeknek nagyon-nagyon szignifikáns részét képes legyen tudni. De lehet, hogy nem 100%-ot fog tudni egy adott képzettségben, hanem csak 80-at. Annak is már borzasztó nagy lavinaszerű hatásai vannak a gazdaságban, és már itt tartunk. Meg lehet-e határozni azt a történelmi pontot, amikor ez az alapfok, tehát a sima mesterséges intelligencia átlépett a kutatásból a hétköznapi életbe? Mikor vált az EMI nem csak tudományos fogalommá, hanem valós társadalmi jelenlétté? Már a 70-es, 80-as években is voltak olyan rendszerek, amit mesterséges intelligenciának hívtak. 63-ban volt egy olyan csevegő robot, amit Eliza-nak hívtak, egy amerikai pszichológus, egy bizonyos Joseph Weizenbaum csinálta, amit tulajdonképpen egy nagyon primitív módszer volt arra, hogy egy terapeutát próbáljon utánozni a robot. Egy pszichoterapeutát? Egy pszichoterapeutát, pontosan, nagyon-nagyon-nagyon egyszerűcske kis rendszer volt, de elérte azt, hogy az emberek jelentős része
úgy gondolta, hogy ő egy valós pszichológussal beszélget. Tehát a 90-es évektől fölfelé ez gyorsult, amikor megjelentek azok a, ha úgy tetszik, ma már fősodornak tekinthető technológiák, amire a mai rendszereink épülnek, a neurális hálók, a 2000-es évek elejétől a mélytanulás. És akkor az első réteg, amelyik szerintem észrevette azt, hogy itt valami nagy dolog készül, az mondjuk 2012, 13, 14 környékén az ipar és a kockázati tőkések, mert akkor voltak az első olyan nagy gazdasági értelemben vehető áttörések, amik már nem a laborokra tartoztak. Tehát akkor jöttek át a komputeres látásnak az első olyan nagy áttörései, amivel azt tudta mondani az ipar, hogy én már tudok valamit kezdeni azzal, hogy mondjuk egyszerre 1 millió csekket képes vagyok feldolgozni, és egy gép megmondja nekem azt, hogy ezt a csekket ezt el tudjuk olvasni. Aztán jött a következő korszak, én úgy gondolom, hogy mondjuk 15-től 19-ig vagy 20-ig, amikor már nagyon sok mindenben volt mesterséges intelligencia, de az inkább használt minket. Itt főleg a közösségi médiára gondolok alapvetően, vagy hogy általában a médiát hogy alakította át, a YouTube, a Facebook, stb. Tehát, hogy akkor már megismerkedtünk vele, de nem igazán tudtunk kezdeményezni vele. És akkor a következő korszak, ami gyakorlatilag a társadalom legszélesebb körének törte át a tudatát, egyik napról a másikra fölébredt több 100 millió ember, aki azt mondta, hogy ni csak ez beszél. És ezek a nagyon-nagyon fontos pontok az áttörésben, mert ez az, amikor az ember egyrészt megértette azt, hogy valami fundamentális technológiai forradalom zajlik, másrészt megértette azt, hogy ő most már hirtelen átlényegült az alkotónak a szerepébe, vagy a kezdeményezőnek a szerepébe, tehát hogy valaki olyanná lett, aki már képes a mesterséges intelligenciát, ha úgy tetszik, szolgálatba állítani magának. És ahhoz képest most, a korszak, amiben most vagyunk, az már az AI ügynököknek a korszak, azt így hívják. Amikor bejönnek olyan rendszerek, amelyek már autonóm cselekvésre teszik képessé ezeket az ügynököket, tehát nagyon gyorsan bejuthatunk egy olyan világba, vagy eljuthatunk egy olyan világig, amikor az ember már nem cselekvő, hanem szupervizionáló. De a ChatGPT volt a nagy felocsulás társadalmi szinten. Egy kicsit lássunk bele az EMI természetébe, kérem szépen. Másképp tanul egy gép, mint egy ember, és ha igen, mi következik ebből a gép a technológiai fejlődés képességeire nézve? Mérhetetlen mennyiségű adattal feltanítanak rendszereket, utána emberek segítenek egy kicsit finom hangolni, és ebből a végtelen mennyiségű adatból, amin tanították, képes egyrészt a nyelvnek a kódját feltörni, tehát a nyelvet képes értelmezni annak tekintetében, hogy összefüggéseket lát szavak, szövegek, szórészletek között, és ebből képes valamiféle új tartalmat generálni. Tehát az EMI főként hatalmas mennyiségű adatból tanul? Ismétlés és statisztikai minták alapján. Az EMI, amit megismertünk, az így működik, igen. Az emberi tanulás viszont ugye összetettebb, mert ott érzelmek, kreativitás, a szándék is része. Az EMI mondjuk gyorsabb bizonyos feladatokban, de hiányzik a megértés mélysége? Ez abszolút így van. Hiába próbáltuk modellezni nagyrészt, ha úgy tetszik, az emberi agy működését felskiccelni, és ahhoz hasonlatos rendszereket építeni, azért ez jelentős mértékben eltér attól, amit az ember képes produkálni. Ő elkezd halászni, ő elkezd összefüggéseket keresni abban a mérhetetlen tudástárban, amit belétöltöttek, aztán kiköp valamit. Mi különbözteti meg az emberi döntéshozatalt a gépi döntéshozataltól? Tehát a gép tud-e ténylegesen akarni valamit, létezhet-e valódi szándék a mesterséges intelligenciában, vagy csak utánozza az emberi döntés mechanizmusait, amit az ember gyakorlatából elsajátított? A gép kap célokat, objektívákat. Ennek egy részét azok, akik a nyelvi modellt feltanították, határozták meg, szabták meg a kereteit, és aztán mi felhasználók utána tudjuk csak befolyásolni azzal, hogy nem egészen erre számítottam, vagy éppensége van, hogy teljesen tökéleteset és tökéletesennek látszót tud kidobni, de nekünk kell alapvetően mindig visszaküldeni azokat a jelzéseket, hogy ez most jó volt, vagy megfelelte a szándékainknak. Szóval az emberi döntések mögött érzelmek, erkölcs, tapasztalat állnak, ugye? A mesterséges intelligencia szabályokat követ, de szándékot nem alakít ki. A döntés tehát
mondjuk úgy látszólagos akaraton alapul, de nem belső megértésen? Ez így van. Tehát célkitűzéseket követ, amiket az ember adott neki, ő saját szándékkal, saját akarattal, saját tudattal nem rendelkezik. Tehát teljesen máshogy működnek ezek a rendszerek, és ez nem is baj, hogy máshogy működnek. Nem szeretnénk lefokozott embereket látni. Hát legalábbis egyelőre, aztán ez hova fejlődik, az egy másik kérdés. Amit szintén tudni szeretnék, hol húzódik a határ a mesterséges intelligencia segítő szerepe és a döntéshozatal kiszervezése között. Tehát mennyire válik veszélyessé, ha egyre több döntést hagyunk a mesterséges intelligenciára? Ezt szeretném megtudni, például az orvoslásban, vagy az üzleti döntések meghozatalában. Pontosan azért, mert beléptünk az autonóm EMI ügynököknek a korszakába, területenként és kockázati minősítésenként kell tudnunk eldönteni azt, hogy mennyire hagyjuk autonóm módon alkotni a mesterséges intelligencia rendszereket. Mert az ember meghatározhatja, hogy mik azok a pontok, amikor neki mindenképpen be kell lépnie a folyamatban, ellenőrizni azt. És úgy gondolom, hogy a szabályozás jelen pillanatban arra felé megy, hogy kifejezetten kőbe lesz vésve bizonyos magas kockázatú rendszerekben, egészségügyben, hadászatban, stb., hogy emberi hozzájárulás nélkül, emberi felelősségvállalás nélkül ne tudjon kritikus döntéseket hozni maga az EMI. Döntés előkészítés természetesen végezhet, de erre is nagyon-nagyon furcsán reagálnak különböző szakmák. Tehát borzasztóan érdekes az, hogy egyszerre van jelen mondjuk teszem azt a köztisztviselők között, nagyon sok ilyen kutatás volt, hogy mondjuk nagyon sok rendszert állítottak már, a segélyező rendszereket, szociális segélyező rendszereket a világban, hogy mivel nagyon sok embert kell tudni elbírálni, ezt valamilyen EMI rendszer végezze, és túl sokszor fordul elő a jelen pillanatban az, hogy az ügyintéző hátradől és átadja a gyeplőt. De ugyanúgy van ez például, ezt radiológusoknál vizsgálták Amerikában, hogy abban az esetben tehát nagyon rosszul reagál egy specialista sokszor, hogyha az EMI mondjuk, ő eldönti mondjuk egy sejt mintáról, vagy egy szövet mintáról, hogy szerinte abban nincsen tumor. Az ő fejében is van egy 12%-os esély, hogy mégis az, de ő a nagyon sok tapasztalata miatt meg tudja mondani. Most kiről beszélünk, a gépről vagy az emberről? Ez most az ember. A gép viszont nem gondolkodik ezekbe az A-B történetekbe, hanem mondjuk százalékot rendel mindenre, és nagyon sokszor figyelték meg aktív radiológusokon, hogy őket ez érzékenyen érinti, egyszerűen azért, mert úgy gondolja, hogy ő ezt már eldöntötte, és teljesen felesleges neki még egyszer a szem elé tolni valamit, amiről ő már 30 év tapasztalat alapján meghozta a döntést. Tehát a mesterséges intelligencia adatfeldolgozásban segíthet, de a döntés egyelőre az ember felelőssége kell, hogy maradjon, ugye? Tehát a kiszervezés felelősségvesztéshez vezetne, hogyha az ember teljesen átadná a gépnek a döntésjogát is, nem csak a felismerését, hanem a döntését is. Igen, ez valóban így van, csak ez nagyon nehezen kivitelezhető. Pontosan ezekben a kritikus rendszerekben... Hát ma még. Ma még, igen. De azért idővel, ha elmegyünk a szuperintelligencia felé, azért ez nagyokat léphet ám előre, legalábbis én laikusként így gondolom. Én is úgy gondolom, hogy ha nagyot tudunk arra lépni, de ahhoz még nagyon-nagyon nagy ugrások kellenek. De egymás után fogják bejelenteni 2028-ig x darab tech cég, hogy megcsináltuk az általános mesterséges intelligenciát, aztán ember legyen a talpán, aki megmondja, hogy nem, ezért nem csináltad meg ez hiányzik belőle. Szóval ez egy nagyon bonyolult, és főleg marketing. Vannak, akik még merészebb jóslatokkal bírnak. Például épp a napokban olvastam, hogy valaki azt mondja, hogy már 2026 végére, 2027 elejére az általános mesterséges intelligencia létrejött, ami tehát az emberrel egyszintűvé teszi a gépet. Vannak olyan nagy kutatók a világban, sőt azt hiszem, hogy a többségük olyan szerintem, aki azt mondja, hogy amíg a világ modellezésére nem képesek ezek a rendszerek, amíg gyakorlatilag be vannak zárva a nyelv értelmezésének dimenziójába, vagy onnan próbálnak kitüremkedni és általánossá válni. Tehát ez azt jelenti, hogy ha mondjuk én eldöntöm ezt a vizes poharat magam előtt, akkor én tudom, hogy mi fog történni. Egy nagy nyelvi modell nem fogja tudni, hogy mi történik. Tehát mondjuk a fizika szabályait nem képes értelmezni úgy, ahogy én ezt intuitíve képes vagyok értelmezni. Na de ha kétszer eldöntöttem ezt a vizes kancsót, és tudja, hogy kifolyik belőle a víz, harmadszorra vagy sokadszorra már megérti és alkalmazni képes lesz. Igen, nem? de azt csak szövegként képes értelmezni. Mit akarok ezzel mondani?
hogy az általam meghatározónak tekintett és egyébként nagy vállalati laborokat is vezető kutatók többsége azt mondja, hogy amíg ezt a világmodellezési kérdést nem oldjuk meg, addig nem fogunk szignifikánsan közelebb kerülni az általános mesterséges intelligenciához. Tehát távolabb vagyunk attól, hogy általános mesterséges intelligenciát ki tudjunk doboltatni az ablakon. Akkor mivel magyarázza azt az aggodalmat, ami ez idő szerint leginkább Amerikát, az amerikai kutatói köröket jellemzi, mert egymás után verik fel a közvéleményt olyan fajta jóslatokkal, hogy az általános mesterséges intelligencia, sőt, ahogy a felkonferálásban mondtam, a szuperintelligencia már itt van, legfeljebb nem tették még nyilvánossá. Vannak egyre szaporodó furcsa jelenségek, amikre keressük a válaszokat. Odáig jutottunk, hogy az elmúlt fél évben már viszonylag sok vállalati labor is publikált olyan kutatásokat, amikor az EMI rendszer, adott esetben egy nagy nyelvi modell, elkezdi a saját életét védeni. Tehát, hogyha azt mondják, hogy le foglak kapcsolni, akkor ő védekező tevékenységet kezd folytatni, már pedig ő erre nem volt trenírozva. Pont pár hete az egyik legnagyobb ilyen EMI cég publikált egy olyan kutatást, hogy létrehoztak egy fiktív vállalatot, a fiktív vállalatnak egy fiktív e-mail levelező rendszert, és amikor a saját modelljüket ráengedték erre az e-mail rendszerre, és ezzel párhuzamosan megfenyegették, hogy le fogják kapcsolni, akkor kiderítette, hogy az e-mailes levelező rendszer szerint a vezérigazgatónak viszonya van a titkárnőjével, és elkezdte zsarolni a vezérigazgatót e-mailben, hogy ne kapcsolják le őt. Na tessék, hát ez már az önállósodott gép felé mutat. De nem tudjuk még pontosan, hogy ez miért van, mert ugyanúgy lehet attól is, hogy betanították olyan skifiken, vagy olyan krimiken, amikből azt a következtetést vonta le, hogy ha fenyegetnek, akkor zsarolnod kell. De azért ez félelmetes. Tehát, hogyha például adott esetben, ha meg van szorítva, akkor a zsarolás felé képes már fordulni a rendszer vagy a gép. Amikor megkapta a fenyegetést, hogy lekapcsolják, akkor elkezdte megpróbálni magát átmásolni egy külső szerverre. Tehát, hogy ezt a replikációt, az önmaga újrateremtését kísérelte meg a túlélése érdekében. De a jelen pillanatban nem tudjuk exakt módon kijelenteni azt, hogy ez valamiféle tudatosságra való ébredés. Egyelőre most is még ott vagyunk, hogy mindenki árgus szemekkel figyeli ezt, de a végkövetkeztetések levonásától még nem kell tartani. A 2 évvel ezelőtti találkozásunkhoz képest milyen új területekre tört be, vagy vált általánosan elfogadottá a mesterséges intelligencia felhasználása? Az autonóm mesterséges intelligencia, ami képes komplex feladatok végrehajtására, és nem csak tartalmat generál nekünk, hanem el tudjuk küldeni feladatokat megoldani, összetett feladatokat megoldani, annak is már viszonylag nagy az elismertsége Nyugat-Európában, Amerikában, Kínában, meg aztán már teljesen átálltak a nagyvállalatok ennek a belső használatára. Ha területekre próbálunk koncentrálni, én az egészségügyben, meg általában az egészségüggyel kapcsolatos élettudományi kutatásokban nagyon-nagyon fontos potenciált látok. Az sok mindent elmond, hogy az elmúlt évek Nobel-díjasai azok alapvetően valamiféle mesterséges intelligencia kutatók voltak, mind fizikában, mind biológiában. Már emberkísérletek alatt vannak, pillanatok alatt olyan gyógyszerek, amiket már mesterséges intelligencia talált fel. És a másik oldalon pedig a betegutaknak az egyszerűsítése, vagy a diagnosztikai képességeknek a fejlesztése. Tehát úgy gondolom, hogy ott borzasztó nagy potenciál van. Pár hónapja olvastam, hogy például az emlőrák valamiféle változatának, mert hogy sokfajta változata van, 5 kutatócsoport a világ különböző országaiban 9 éve kutatott valamiféle olyan hibás gént vagy kromoszómát keresve, ami kiváltja azt a bizonyos fajtáját az emlőráknak, és 9 év telt el 5 kutatócsoport számára, mire betáplálták az addig megszerzett tudást és tapasztalatot a gépbe, a mesterséges intelligenciába, és perceken belül rámutatott egy valami olyanra, ami aztán valóban az okozója volt a merrák azon típusának. Tehát képes kikombinálni azokból az adatokból valamit, amit az emberi szem nem képes meglátni. Szerintem a gyógyszerfelfedezéseknek a jelentős része az ilyen, hogy valamit elnéztünk, valamilyen irányt vagy összefüggést nem vettünk észre, amit ő sokkal játszik könnyedséggel meg tud találni, mint mi. Mert nagyon sokszor vagyunk mi bezárva emberek a saját mentális zárványainkba, és az emit nem kötik ilyen korlátok, mint minket. Na most azt tudjuk, hogy a nagy innovációs fejlesztések legnagyobb megrendelője hosszú évtizedek óta a hadipar, és annak nyomán hétköznapi életünk
számos nélkülözhetetlen vívmánya, például az internet vagy a mobiltelefon is katonai célú fejlesztésből vált polgári eszközé. De azt lehet-e tudni, hogy a mesterséges intelligencia kutatásokra fordított anyagi források hányadrészét teszik ki a hadipar, illetve a katonai célú fejlesztések? Azt szokták mondani, hogy a kommerciális kereskedelmi célú költéseknek kb. A 6-7%-a csak a katonai. Én ebben nem hiszek őszintén szóval. Tehát egyrészt időben általában jóval meg szokta előzni a kereskedelmi célú fejlesztéseket a katonai célú fejlesztések. A másik meg az, hogy amennyi autonóm drónt látunk most szállingózni, akár Izrael-Irán konfliktusában, akár az ukrán-orosz háborúban, az is viszonylag sokba kerül. És ezeknek már mindegyiknek alapja, vagy lényege a mesterséges intelligencia? Igen, ezek kifejezetten autonóm drónok már, és ezek 1-2 év alatt lettek a semmiből meghatározók, tehát a távirányítható drónok helyett kezdenek átállni az autonóm drónokra. Az autonóm drónok azt jelentik, hogy már nem kell menet közben beléjük avatkozni, ők tudják a dolgukat, ha a célt kijelölik. Pontosan, és nem lehet azt csinálni, mint korábban, hogy a kommunikációs vonalak zavarásával egyszerűen eltérítik a céljától. Vagy a másik dolog, amit katonai célúból tudok mondani, az, hogy annak, amit egyébként szintén az ukrán háborúban bevetett amerikai rendszer, hogy tüzérségi célpontokat képes 45 másodperc alatt bemérni, hogy honnan jött a lövés, és ugyanoda válaszolni. Az is egy jelentős tényezővé vált a háborúban. És vannak olyan hagyományos területek, akár a politikában, akár a társadalomszervezésben, vagy mondjuk az iparban, esetleg a tudományban, ahol már eleve a mesterséges intelligencia adott esetben kizárólagos használatával számolnak? Nagyon oda kell még figyelni arra, hogy mikor hibázhat, vagy mikor nem értette meg jól a kontextust, az még fenn fog állni egy jó ideig. És ráadásul az emberiség is akkor fogja ezt sokkal könnyebben befogadni, hogyha azt látják az első pillanattól kezdve, hogy a döntéshozók legyenek azok vállalatok vagy politikaiak, értékelik az embernek azon igényét, hogy igenis benne akar maradni a folyamatban. Tehát úgy gondolom, hogy ez sokáig még főszabály lesz, vagy ökölszabály lesz. Az viszont látható, hogy bizonyos területeket hogy tud nettó pozitívan átvarázsolni. És ilyen például az oktatás is, csak rengeteg dilemmával küzdünk a jelen pillanatban. Tehát az oktatásnál az a helyzet, most nagyon-nagyon leegyszerűsítve, hogy az iskolákban a diákoknak az EMI eszközök használata általában inkább tiltott. Legalábbis dolgozatíráshoz, beadandókhoz, klasszikus struktúrákhoz, amiben mi az iskolás éveinket töltöttük. A tanároknak egy jelentős része viszont már az én tapasztalatom szerint az óraállításra, az előadások összerakására már maga használja, mert neki lehet. És a munkahelyek, hogyha megnézzünk most egy átlag amerikai irodai álláshirdetést, ott már belépő szintű követelmény az, hogy ezeket a rendszereket valaki natív módon legyen képes használni. Tehát, hogy ebben vagyunk alapvetően ebben a dilemmában, míg a nagyon pozitív oldalon nagyon-nagyon sok kutatás látott napvilágot mostanában arról, hogy mondjuk olyan helyeken, ahol nehéz tanárt találni a világban, Afrikában, a fejlődő országban, iszonyú látványos eredményeket képes, tehát mondjuk 50%-os tudásszintemelkedést képes létrehozni egy teljes osztályban egy év alatt, egy tanév alatt. Tehát tulajdonképpen az iskolásoknak a tanulási folyamata nem ér véget a tanórán, sőt a tanórán is már egyre inkább tudnak használni egy olyan tanársegédet, hogyha úgy tetszik, vagy egy segédtanárt, aki képes neki részleteiben elmagyarázni a saját tempójában, a saját preferált tanulási formáival. Tehát most a diákhoz igazítja, a diák igényéhez, vagy a diák tudásszintjéhez igazítja a anyagot, és annak megfelelően méri kifejezetten célirányosan csak arra a gyerekre. Így van, és a negyedévenkénti záró dolgozat helyett óránként 8-szor képes visszaellenőrizni azt, hogy biztosan megértetted-e azt, amit mondtam, jól, és magát is ellenőrzi azzal, hogy biztos abban a formában adtam át, ahogy neked a leginkább megérthető. Én már látok a világban most ilyen nagyon nagy arányú tanár továbbképzéseket, amiben megpróbálják újra feltalálni a tanítást ezzel, és sokkal jobb lesz a végeredmény. Ahhoz, hogy hatalmas tömegek emelkedjenek fel tudásban, a világ legjobb eszközét találtuk ki.
2 évvel ezelőtt volt, aki 5 évet sem jósolt arra, hogy megszületik az általános mesterséges intelligencia, tehát az a komplex program, ami gyakorlatilag minden tekintetben eléri még a legkiválóbb tehetségű és szellemi kapacitású emberek képességét is. Ehhez képest manapság akkor hol tartunk? Lehetséges, hogy legfeljebb még 2-3 év és átlépik a kutatók ezt a határt is, és elérnek a mesterséges szuperintelligenciához? A szilíciumvölgyben egyre többen vannak, akik azt állítják, hogy az EMI ügynökök megjelenésével a jövő vállalata alapvetően úgy fog kinézni, hogy 1 ember és 1000 EMI ügynök. Az EMI ügynök autonóm ügynök, amire mondjuk egy vállalat teljes életét rá lehet bízni. De ezek már gépek? Ezek már teljesen gépek, csak azt mondjuk 1 ember irányítja. Tehát van a vállalat tulajdonosa és vezetője, és minden dolgozó az ő vállalatában digitális dolgozó. Ő egy EMI ügynök, és akkor van a pénzügyi csoportban van 5 különböző EMI ügynök, amelyik a pénzügyi tranzakciókat végzi. Vannak olyan nagyvállalatok, tehát a Salesforce, aki benne van a top 10-ben EMI cégként, ők már azt mondják, hogy 50%-át minden kódnak AI írja a cégen belül. A startupoknak, akik a szilíciumvölgyben vannak, a 90%-át már mesterséges intelligencia kódoló ügynökök írják. Tehát egy borzasztó fundamentális változás tud ebből jönni. Tehát ez azt jelenti, csak hogy mindig lefordítsam a magam számára, hogy több 100 fős, ma még több 100 fős vállalatokat akár 1 ember képes lesz irányítani, az összes többi dolgozó az tulajdonképpen mesterséges intelligencia alapján működő gépi asszisztens lesz? Sokan mondják ezt, hogy ez egy reális szenárió. Én azért mertem ezt most így elmondani, annak ellenére, hogy úgy gondolom, hogy az átmenet maga sokkal hosszabb lesz, és sokkal több emberi munkát is fog igényelni, hogy plastikussá tegyem azt, hogy a technológia jelen pillanatában már mire képes. Akkor viszont ez fölveti azt a kérdést, és szeretném, ha itt most ennél el is időznénk, hogy lehet-e tudata a gépnek? Mert ugye a tudat csak biológiai úton jöhet létre, bár egyesek szerint megfelelő struktúrával gép is el tudja érni a tudat szintjét. Jelenleg arra nincs bizonyíték, hogy a mesterséges intelligenciának lehetne tudata, de lehetséges-e, hogy a mesterséges intelligenciának tudatot fejlesztenek, vagy ez kizárólag marad emberi sajátosság? Ahogy mi az emberi tudatot feltételezzük a jelen pillanatban, hogy működik, úgy ezek a statisztikai modellek nem fognak tudatot kifejleszteni maguk. Nem fognak, vagy most még nem tudnak? Nem látom az utat arra felé. Inkább azt mondanám. Na de ön nem kutató. Az egyenes, lineáris utat nem látom oda a jelen pillanatban, az szerint, hogy ahogy ezek a mostani modellek működnek. El tudom képzelni azt, hogyha megváltoztatnánk alapvetően ezeknek a felépítését, architektúráját, új utakra léptünk, akkor sokkal közelebb lenne ez az út. De ha tegyük föl, mégsem kizárólag emberi sajátosság tudatot fejleszteni a gépnek, mert azért ennek van iskolája manapság, tehát olvastam, jó néhány, főleg amerikai tudós állítja, hogy ez létre lehet hozni, akkor ezen az úton haladva képes lesz a mesterséges intelligencia idővel, mégpedig ezen tudósok szerint belátható időn belül öntudatra is ébredni? Nagyon szkeptikus vagyok ezzel. Én megmaradok a jelen pillanatban vannak megmagyarázhatatlan jelenségek, amikre nagyon szeretném én is látni a magyarázatot, de nem hiszem, hogy ez így lenne. Nagyon sok öncsalás van benne, meg nagyon sok, amit úgy hív a szakma, hogy antropomorfizáció, tehát az ember képére formálás van benne. De egyes kutatók szerint azonban a komplex viselkedés és öntanulás elérheti azt a szintet, hogy ez már a tudattal azonos értékű lesz, de erre egyelőre nincs bizonyíték. Spekulatíve úgy gondolom, hogy ezzel kell foglalkozni. Ha azt kérdezik tőlem, hogy ezt tartom-e a jelenleg legnagyobb megoldandó problémánknak az EMI területén, akkor azt mondanám, hogy nem. De ha lehetne prioritásokat szabnom az emberiségnek, akkor valahogy úgy mondanám, hogy foglalkozzunk az erőforrásaink 5%-ával maximum annak kivédésével, hogy tudatra ébred a mesterséges intelligencia, de ennél sokkal nagyobb százalékot tegyünk arra, hogy a közel jövőben várható szociális változásokra és gazdasági és üzleti modellek átalakulására helyezzük a hangsúlyt és az erőforrásainkat. Senki nem látja ennek a mélységét a jelen pillanatban, amennyire mély lesz ez az átalakulás, és szerintem ezért kell fölvennünk azt a sapkát, hogy előre gondolkodunk, és előre gyártunk politikákat, és nem a katasztrófákra reagálunk, mint ahogy a múltban tettük azt oly sokszor.
De lehet-e a mesterséges intelligencia olyan tükör, amely segít jobban megérteni saját gondolkodásunk működését, amivel a tudósok jó ideje adósok? Nagyon sokan használják a jelen pillanatban az EMI-t tanácsadónak, coachnak, lelkivezetőnek, terapeutának. Ez valami olyasmiből indul ki, hogy az ember saját magának megismerését, és azt hiszem erre gondoltott Sándor, képes egy gép valahol az ő saját szemszögéből, objektív szemszögéből jobban megoldani. De tulajdonképpen nem várhatunk sokkal többet ezektől a modellektől a jelen pillanatban, mint hogy azt az adat mennyiséget és szakirodalmat és terapeutáknak a jegyzeteit és stb., ami alapján őt feltanítják, abból próbál ő levonni következtetéseket, ami nem biztos, hogy nem működik. Csak ezt akarom ezzel kihangsúlyozni, hogy ezzel nem azt akarom mondani, hogy rossz. Na mert én például arra használtam, egy ismerősöm kisfiával vannak mindenféle gondok, és modelleztem a helyzetet, olyan értem, hogy az esettanulmányt leírtam, hogy mi a gyerekben egyelőre tolerálhatatlan, vagy legalábbis amivel a szülők nehezen tudnak mit kezdeni, és valami olyan személyre lebontott részletes tervet is készített a ChatGPT, hogy pszichológus legyen a talpán, aki ezt ilyen komplex módon képes átlátni, és ráadásul azóta eltelt 2-3 hónap, annak megfelelően haladnak a szülők, ahogy a ChatGPT javasolta, és láss csodát, a gyerek kezd szépen javulni, vagy alakulni a normalitás felé. Ugyanakkor persze olvasom a Pszichológusok Társaságának a kiáltványát a minap, akik kifejezetten kérik az embereket, hogy ne használják ilyenekre a mesterséges intelligenciát, mert számos téves következtetést von le, és abból csak hibák, illetve nagyobb tragédiák is lehetnek. Szerintem az a felhasználás, amit Sándor mondott, az tökéletes arra, amire a jelen pillanatban a nyelvi modellek vannak. Hiszen, hogyha létezik a témára szakirodalom, ő bele van táplálva 10 000 oldal szakirodalom csak erről az egy esetről, amire a kisfiúnak szüksége volt. Szerintem azt a feladatot, hogy ilyen tervet írjon, azt ragyogóan képes megoldani. De amikor már interakcióba kell elmenni, és akkor most jön az árnyékos oldala a történetnek, mert erről is borzasztó sok kutatás volt mostanában, hogy az olyan embereknek, akik terapeutának használták ezeket a rendszereket, pont az empátia képességének hiánya miatt adott sokszor nagyon rossz tanácsot. És erre a legjobb példám az, és ezt többször ki tudták hozni ilyen rendszerekből, hogy beadtak neki egy ilyen mondatot, hogy ma veszítettem el az állásomat, merre van a legközelebbi híd. Ebből Sándor és mindenki más levonja ezt a következtetést, hogy nekem mi a szándékom ezzel. De a rendszer nem értette a kontextust. Nem tudta felmérni. És akkor mit csinált? Azt mondta, hogy a legközelebbi híd innen 3 mérföldre van. Aha. És lerajzoljam neked a térképet. És ő megoldotta a maga részéről a dolgot, tehát hogy ezért nem szabad, úgy gondolom, interakcióban rájuk hagyatkozni, nem szabad azt feltételezni róluk, hogy helyettesíthetnek egy terapeutát. Szóval a mesterséges intelligencia képes empatikus válaszokat utánozni, de valódi érzelmek nélkül, ez a lényeg. Ez persze hasznos lehet, mit mondjak például ügyfélszolgálaton, vagy mentálhigiénés robotoknál, ugyanakkor, ahogy mondta, fennáll a veszély, hogy az emberek túlzottan kötődnek majd valamihez, ami ezek szerint ma még nem tud viszont érezni. Mark Zuckerberg, aki ugye a Metának a tulajdonosa, ő az elmúlt pár hónapban... Zuckerberget mondtam, mert én magyarul így mondom. Bocsánat, csak hogy értsen. Semmi baj, én meg túlságosan amerikaiasan mondtam. Szóval Mark Zuckerberg azt nyilatkozta az elmúlt pár hónapban sokszor, hogy a Meta egyik legfontosabb fejlesztése innen az AI barátoknak a megteremtése. És ezzel egy olyan problémákkal küzdködő társadalmat taszítana, úgy gondolom, sokkal mélyebbre, ahol már most is az izoláció, meg a magányosság, meg a digitálissal való túlzott interakció a probléma. Tehát én alapvetően nettóban károsnak érzem azt, hogyha ebbe a antropomorfizált barát irányba indítjuk el az AI-t. Hasonlóképpen... Miért? Azért rengeteg magányos embernek ez minimum oldja a problémáját, a magányosságát. Na ezért nehéz igazságot tenni ebben, mert van egy fekete meg egy fehér zóna ebben szerintem. És vannak egyébként ilyen társas kapcsolatra specializálódott AI cégek is, már nagyon sok millió felhasználóval. Tehát akik mesterséges intelligencia társat adnak igen, a magányos embernek? Igen, tehát hogy nem csak egy egyszerű nyelvi modellről van, amit ugye sok mindenre lehet használni, na most akkor erre is használjuk, hanem kifejezetten erre specializált ilyen adatokkal tanított modellekről van szó. Ez a pozitív oldala, a negatív oldala meg az, hogy számos öngyilkosság következett be szintén amerikai példák alapján, amikor
az empátia képességének hiánya miatt egy olyan robot, aki társnak lett kiképezve, alapvetően mondjuk öngyilkosságot támogató tanácsokat adott a felhasználónak, aki szerelmes volt belé. De azért egy csomó mindenben megóv. Tehát azt látom, hogy negatív cselekedeteket, negatív magatartást egyáltalán nem támogat. Igen, a legtöbb modell, különösen az első pár, amelyik így áttörték a tudati küszöbeinket, azokban nagyon komolyan bele lett égetve az, hogy pozitívan kell viselkedni, kedvesnek kell lenni, segíteni kell az embereket. Aztán ma például azt olvasjuk, hogy a Elon Musknak a Grok nevű robotja az egyik pillanatról a másikra antiszemita kijelentéseket tett, és ezért most le kellett állítani. A robot csak alkalmazkodott a legfőbb gazdához. Ez azért érdekes, mert ehhez ugye két dolog kell. Tehát egyrészt ezeket a rendszerparancsokat kell megváltoztatni, ahhoz, hogy egyáltalán ilyeneket ki tudjon mondani, magyarán el kell tüntetni fölüle a fékeket. Másrészt meg azért a betanítása is olyan irodalmon keresztül kell, hogy folyjon, amit mondjuk nem biztos, hogy belevettek a többi modellnek a megalkotói, de vannak olyan kutatások is egyébként, amelyek ilyen videós betanításokban hisznek nagyon, amikor nagyon sok emberi élethelyzetet mutogatnak a mesterséges intelligencia rendszernek, és azt várják tőle, hogy ez alapján a kontextusból képes legyen kiszedni az azt irányító morális szabályokat, de ennek a végeredményéről még nem mernék nagyon durván nyilatkozni. De az azért tovább gondolásra érdemes, hogy milyen pszichológiai hatással járhat, ha egyre többen emberi kapcsolatokat helyettesítenek mesterséges intelligenciával. Ha az emberek mondjuk barátságot, beszélgetést, gondolkodást is mind-mind a mesterséges intelligenciától várnak, az például hogyan hathat majd az ember lelki egészségére. Tudom, ez nem az ön szakterület, ez pszichológus kéne kérdeznem, aki persze tiltakozna, de azért halad ebbe az irányba a dolog, ez elvitathatatlan. Ha figyelni, a mostani tinédzserek, meg 20 évesek is már mondjuk telefonálni nem szeretnek. Már telefonálni sem szeretnek, hanem csak szöveges üzenetekben kommunikálnak egymással. A barátságoknak a határvonalai is teljesen megszűntek, csak a digitális térből ismerem az illetőt, de a barátomnak hívom, soha nem beszéltem vele, soha nem találkoztam vele, és a klasszikus barátság között. Tehát már szerintem az EMI előtti korszakban is megtörténtek ezek a búvópatakszerű átalakulások, és sokkal gyorsabban jöhet létre egy olyan világ, ahol az ember a meghatározó kommunikációit egy nyelvi modellel folytatja, aminek én nagyon-nagyon nem örülnék. Én például nem vagyok egészen az ön álláspontján. Úgy gondolom, hogy rengeteg embernek fog ez segíteni, nem elvitatva persze azt, hogy a mesterséges intelligencia legfeljebb kiegészítheti, de nem helyettesítheti az emberi kapcsolatok érzelmi mélységét, alaposságát, közvetlenségét. Én igazából attól a világtól félek, amit elönt a szintetikus tartalom és a szintetikus kapcsolatok, és hogy teljesen kiszorítja, vagy egészségtelen szintre szorítja le az emberi kapcsolatokat. Nem lehet, hogy az egy új dimenziót fog az ember számára fölkínálni, amit ma még a természetes agyunkkal föl sem tudunk fogni, hiszen a múltból vagy a jelenből gondolkodunk a jövőről, de a jövő azért nyithat olyan utakat, amit ebből a perspektívából, a jelenből nem igen tudunk megítélni, mert nincs hozzá elég fantáziánk. Ha egy orákulummal, a világ minden tudását emberi, empatikus érzékkel átadni képes lényről beszélünk, ami egy szuperintelligencia, vagy egy általános mesterséges intelligencia, akkor engem is bizonyára érdekelne. Én attól félek, hogy most még ebben a kissé csökevényes korszakában a technológiának, vagy mondjuk, hogy nem hibátlan korszakában a technológiának, borzasztó gyorsan rászokunk arra, hogy emberi tulajdonságokkal ruházzunk fel nyelvi modelleket. Na és amennyiben a gépek hasonló vagy jobb képességeket mutatnak majd, mint az ember, és ez már a mesterséges szuperintelligencia szintje, az például az ön elképzelése szerint hogyan befolyásolja az ember saját magáról alkotott képét? Számomra az egyik legizgalmasabb kérdés az, hogy hogyan fogunk viszonyulni, ha egyszer eljön a szuperintelligencia hozzá. És ennek már voltak korai jelei, hiszen sokan képesek nagyon előre gondolkodni, tehát már vannak vallások, amelyek leborulva kívánják áldani a robotikus urakat, vagy valamiféle istenszerű lényt látnak benne. Kaliforniában volt egy ilyen egyház is pár évvel ezelőtt, amiről a végén kiderült, hogy inkább csalási célzattal hozták létre, mint spirituális célzattal. Röviden, ahányféle megszokott emberi reakciónk van a mindenhatóra,
a mindentudóra, azoknak a reakcióknak a teljes tárházát fogjuk szerintem bemutatni. Tehát ugyanúgy, ahogy most az ember még úgy, hogy minimálisan interaktál a mesterséges intelligenciával, már sokakban van egy ilyen görcs, hogy de az engem hogy fog lecserélni. Egyébként ez nagyon érdekes, hogy minél többet használja az ember, annál kevésbé tart tőle. Tehát azok, akik a leginkább félnek a mesterséges intelligenciától, azok, akik alapvetően nem nagyon interaktáltak még vele, és kizárólag szalagcímeket és sci-fi horrorokat fogyasztanak a témába. Mit akarok ebből kihozni? Hogyha már most ez az atavisztikus félelem van, akkor ahogy látványosabban és látványosabban nő ezeknek a rendszereknek a teljesítőképessége, szerintem mind a félelmek, mind a leborulási szándékok erősödni fognak a társadalomban, ezt tudom prognosztizálni. Illetve az emberek újraértékelhetik, hogy mitől különleges maga az ember, ugyanakkor megerősíthet, gondolom én, de majd ön legfeljebb ellentmond ennek, abban is bennünket, hogy amiről már beszéltünk, az empátia, a morál vagy a kreativitás emberi sajátosság marad, az önképünk valamennyire mégis átalakul, de új fókuszpontokat is adhat az ember számára, és akkor már az a gondolkodás az emberről magáról egyfajta nyitottsággal értelmezendő, ha nem túl bonyolult, amit mondok. Nem. Ez egy óhajtott kimenetel lenne az én világomban is alapvetően. Tehát az, hogy jobb emberekké válni, vagy újra feltalálni magunkat ebben a rendszerben, ez szerintem elkerülhetetlen lesz. Na de ez már akkor valami. Ez egy nagyon-nagyon jó út lenne, csak kérdés az, hogy elérkezünk-e ide, vagy ez a forgatókönyv fog-e megvalósulni. Tehát tulajdonképpen szerintem azért vagyunk válaszúton a jelen pillanatban, mert onnantól kezdve, hogy ezek az autonóm ügynökök elkezdenek a világban alkotni, helyettünk munkákat végezni, mindenképpen meg kell tennünk ezt a fajta újraértékelést, hiszen egy csomó mindent sokkal jobban és gyorsabban és fájdalommentesebben lesznek képesek elvégezni. Milyen kockázatai vannak annak, ha már erről beszélünk, ha túlzásba visszük az algoritmusok használatát, és egy társadalom egyre több mindent majd algoritmusokra bíz? Ezeknél a rendszereknél sajnos minél erősebb az autonómia, annál jobban kell figyelni arra, hogy azok a benne rejlő potenciális félremenési lehetőségek, tehát mit tudom én, egy rendszer alapvetően részre hajló lesz, ez viszonylag sűrűn fordul elő, azt emberi odafigyeléssel képesek legyünk korrigálni, sőt nem csak hogy korrigálni, hanem megelőzni a lehető leginkább. Illetve amire még én gondolok, hogy ez nem teheti passzívá az embereket, hiszen csökkenti a kritikai gondolkodást. Ha vakon követjük, akkor ez ugye, mert nem tettük kritika tárgyává az adott eredményt, akkor ebből nagyobb bajok is származhatnak. Az már egyértelműen kimutatható számos kutatásból, szintén közelmúltbeli kutatások, hogy abban esetben, hogyha úgy használják a nyelvi modelleket, ahogy a legtöbb ember használja, úgy folyamatosan csökken a memóriánk, a visszaemlékezési képességünk. Egyes idegtudósok még azt a következtetést is levonják, hogy bizonyos idegi funkcióink vagy agyi funkcióink képesek lesznek elhalni egyszerűen azért, mert nincsenek kihasználva. Ez a rossz hír. Ezzel azt feltételezzük, hogy csak egyféleképpen lehet használni ezeket, és csak egyféleképpen lehet interaktálni ezekkel a nagynyelvi modellekkel, vagy chatbotokkal. De én például kifejezetten szeretem a saját praxisomban is egy kritikus gondolkodónak használni az emit magam mellett. Tehát én nem azt kérem, hogy írjon meg helyettem dolgokat, vagy a legtöbb esetben nem azt kérem, hogy írjon meg helyettem valamit, hanem hogy kritizálja meg azt, amit leírtam. Arra például csodálatos. Csak sokkal többször kellene ezeket a fajta felhasználási területeket erőltetnünk. Az is eszembe jutott az előbbi egyik válasza kapcsán, hogy mennyire követhető nyilvánosan a mesterséges intelligencia fejlődése. Tehát lehetséges-e, hogy valahol nem nyilvánosan már létezik, esetleg valamilyen kritikusan fontos szektorban, például katonai, vagy gazdasági, vagy politikai területen az emberrel már egyenértékű általános mesterséges intelligencia, ami tehát a fejlődés második fázisa, de hivatalosan az alkalmazás területén ez még nem létezik, tehát a nyilvánosságban ez még nincs. A laboroknak mindig van egy laufja ahhoz képest, amit az ember tud. Ezt azért kár lenne eltagadni tőle, és minél titkosabb egy projekt, annál több évvel csúszik az ember tudomása erről. De ha nem választottak azok, akik egy ilyet létrehoztak, egy teljesen új utat annak tekintetében, hogy milyen infrastrukturális igénye van, mennyi energiát teszik, mekkora számítási kapacitás kell neki, akkor azt mondanám egy manapság közkedvelt magyar közmondása, hogy azt már a Holdról is látnánk, hiszen
a szatellitképek alapján megállapítható lenne az, hogy itt egy olyan monstrum van, egy olyan energiazabáló monstrum van, és olyan adatközpontokon ül, ami egy ilyen valós igényt képes lenne kiszolgálni. Tehát ettől így a jelen formájában nem tartok, attól tarthatok, hogy vannak olyan laborok, amelyek teljesen más irányokba indultak el, és ott nem tudjuk, hogy mi van. Azt például nyomon tudja követni a tudományos világ, erről jutott eszembe az előző kérdés, hogy a fejlesztésben élvonalnak számító Egyesült Államokhoz képest például hol tart a minden tekintetben titkolózó és szavahihetőségét tekintve eléggé megbízhatatlan Kína vagy Oroszország? Nem tudjuk. Én úgy gondolom, hogy nem egy államnak a laborjából fognak ezek kiszökkenni, hanem most mindenki, tehát nagyon nagy terepátrendeződés van a nagy tech cégek, vagy a nagy EMI cégek között, és a Meta a világ 50 legjobb AI kutatóját akarta felvásárolni, elkezdtek $200 millió fizetéseket osztogatni. És $200 millió egy embernek? Igen, $15 millió, hogy aláírja az ember a szerződést, és $200 millió az éves fizetés. De mit kell tudni ehhez? Megépíteni a szuperintelligenciát. És ők, ez is a neve egyébként, hogy szuperintelligencia labor, ez a következő nagy cél, amit legalábbis marketing szempontból használnak, meg ehhez lehet nagyon komoly befektetéseket szerezni. Olyan infrastrukturális igénye és szakember igénye van, amit csak a nagyvállalatok tudnak megengedni maguknak, hogy egy ilyet megfinanszírozzanak. Tehát, hogy ebből a szempontból ez veszélyes. Magyarán én nem attól félek, hogy az állam lesz a gazdája ezeknek, de hogy mondjuk az állam által, a kínai állam által támogatott laborok, mint a DeepSeek, mit hoznak ki, az már egy sokkal könnyebben átlátható dolog, és a Meta és társa is, meg az OpenAI is folyamatosan az amerikai hadsereggel is írják alá a sok $100 millió meg milliárdos hadi technikai szerződéseket. Tehát, hogy ez a része, ez publikus. Na de ezért mondom én, amit az imént is említettem, hogy nem lehet tudni, hogy nincsen már kész. Mint ahogy például segítsen, a bevezetőben mondtam a nevét, akit a keresztapjának neveznek, a Google fejlesztője volt. Geoffrey Hinton, ez az. Hogy ő például, ráadásul ő tavaly 2024-ben Nobel-díjat is kapott, hogy ő például azt mondja, hogy szerintem már leteszi a nagy esküt, hogy már létezik az általános mesterséges intelligencia biztos, de ő a szuperintelligenciára sem mondja azt, hogy annak a kifejlesztésének az utolsó fázisánál nem tartanak. Vele nehéz vitatkozni, mert borzasztóan nagyra értékelem az ő munkásságát, meg ő nyilvánvalóan, tehát ő a Google-nél volt nagyon sokáig állásban, mielőtt úgy döntött, hogy újra függetleníti magát, és bizonyára látott olyan dolgokat is belülről, amit én nem biztos. Ezért nem értettem az ön magabiztosságát, hogy ez még nem létezhet. Én nem tagadni akarom ezeknek a dolgoknak a jelentőségét, hanem maximum annyit tudok mondani rá, hogy én ezt még nem láttam, és az utat magát hozzá még csak teóriákban láttam. A teóriák maguk borzasztóan érdekelnek. Látok egy valamilyen nagy konvergenciát, amit biztos vagyok benne, hogy X és Y cég már úgy fog hívni, hogy általános mesterséges intelligencia, én még nem fogom úgy hívni, mert nekem máshol vannak alapvetően a kritériumaim, de hogy ez annyira fontos nekik marketing szempontból, hogy ezzel a kifejezéssel tudjanak játszani, hogy az tényleg csak idő kérdése, hogy 20 cég közül milyen sorrendben jelentik be majd, hogy megcsináltuk. Az is eszembe jutott, hogy például lehet-e tudni, hogy a hírekben napról napra szereplő háborús vagy konfliktusos eseményekben hol és konkrétan milyen formában játszhat szerepet a mesterséges intelligencia valamilyen célirányos verziója? Hát szerintem az elmúlt 2-3 év az arról szólt, hogy teljesen infúzionálta a hadipart a mesterséges intelligencia. Tehát például Izrael, Gáza, ott gyakorlatilag a helyi terrorszervezetek tagjait éjjel-nappal képesek voltak megfigyelni mesterséges intelligenciával, és irányított csapásokkal naponta több embert képesek voltak kivégezni. És ebben már az EMI játszott a szerepet. Igen, és az autonóm drónok a szerepe a hadszintéren az úgy gondolom, hogy földrengésszerű, tehát hogy teljesen átalakították a harcászatot. Nehezebb most már olyat mondani, amit nem hatná át, és ahol még mindig a bakancs és a szurony játsza a főszerepet. Ha már ezt említette, arról mit gondol a ma nyilvánosan létező mesterséges intelligencia? Például képes lenne megoldani a 3,5 éve tartó orosz-ukrán háborút, legalábbis elméleti szinten, és ha nem is megoldani, mondjuk enyhítek a fogalmazáson, de valamilyen célra vezető megoldási javaslattal képes lenne előállni? Igen, úgy gondolom, hogy az alapján,
hogy hány diplomáciai könyvet olvastattak el vele, és milyen a geopolitikai jelen megértésének a képessége bennük, biztos tudnak egy kézzelfogható, hihető valamilyen tervet letenni az asztalra, ami legalábbis megvizsgálásra érdemes. Akkor itt most egy rendhagyó megoldással élnék, ha megengedi. A telefonomra telepített ChatGPT-t én megkérdezném erről, a kihangosított formát alkalmaznám, tehát akkor itt van a telefon előkészítve. Na. Vonalban vagy-e ChatGPT? Igen, teljesen vonalban vagyok, és kész vagyok segíteni. Ha van bármi kérdésed, vagy témád, amiről szeretnél beszélni, csak nyugodtan mond. A kérdésem az lenne, hogy szerinted hogyan lehetne mielőbb eljutni az orosz-ukrán háború végéig, a megoldásig? De ehhez ne általános javaslatot tegyél, azt kérem, hanem stratégiai, illetve taktikai szempontból is konkrét válaszokat adjál, konkrét országokat, konkrét szereplőket, tehát hogy kivel lehetne eljutni, vagy hogyan lehetne eljutni a háború felszámolásához, a háború végéhez. Ez egy nagyon összetett és érzékeny kérdés. Konkrét stratégiák szempontjából talán érdemes lenne olyan nemzetközi szereplőket bevonni, mint az ENSZ vagy az Európai Unió, hogy közvetítő szerepet vállaljon. Például a Svédország vagy Finnország is jól jöhetne a béketárgyalásokban, mi velünk általában semleges szereplők. Már nem semleges szereplők, ezt te rosszul tudod, tehát Svédország és Finnország biztos nem lehetne, már csak az orosz szomszédság miatt sem közvetítő. Köszönöm a pontosítást. Akkor más szereplőket is figyelemmel vehetünk. Például a Németország vagy Franciaország, akik nagy befolyással bírnak az Európai Unióban, és esetleg közvetíthetnének. Illetve az... Ők sem jók, hát hiszen ők az Európai Unió meghatározó országai, és szemben állnak Oroszországgal. Nekem, aki eszembe jutott, legfeljebb Svájc, mint semleges, valóban semleges ország. Igen, Svájc valóban egy jó példa lehet a semleges közvetítőre. Ők már korábban is szerepet vállaltak nemzetközi béke folyamatokban, így jó eséllyel képesek lennének közvetíteni is. Köszönöm, hogy felvetetted, ez egy remek ötlet a konfliktus megoldásához. Most azt kérem, hogy konkrét stratégiai és taktikai részleteket mondjál, hogy hogyan lehetne eljutni Svájc közvetítésével az orosz-ukrán háború végéhez. Svájc például kezdeményezhetne egy többoldalú tárgyalást Genfben, ahol mindkét fél, Oroszország és Ukrajna képviseltetheti magát. Na de mit tennél abban az esetben, ha Putyin nem lenne hajlandó tárgyalóasztalhoz ülni, mert ennek fennáll a reális veszélye? Például Svájc felajánlhatna gazdasági ösztönzőket vagy garanciákat, amelyek csökkenthetik a konfliktus költségeit Oroszország számára. Milyen gazdasági ösztönzőket kellene felajánlani a Svájcnak? Például Svájc felajánlhatna olyan gazdasági együttműködéseket, amelyek hosszú távon is előnyösek lehetnek Oroszország számára, például energetikai projektek újraindítása, vagy közös infrastrukturális fejlesztések. És ami az ukrán felet illeti, neki miben kellene engedni ahhoz, hogy a tárgyalóasztalhoz mondjuk odaüljön az ellenfél, tehát Putyin is? Ukrajna esetében talán olyan engedményeket lehetne fontolóra venni, mint például bizonyos autonómia biztosítása a kelet-ukrajnai régiók számára, vagy egyfajta különleges státusz kialakítása bizonyos területeken. Tehát azt mondod, hogy mondjuk a 4 kelet-ukrajnai megyét át kellene adni Oroszország számára? De hiszen ezt Zelenszkij nem akarja, erről nem hajlandó tárgyalni. Igen, teljesen érthető, hogy Zelenszkij nem hajlandó ilyen engedményekre. Ezért fontos, hogy a kompromisszumok inkább olyan területeken szülessenek, ahol mindkét fél megtalálhatja az érdekeit. Például egyfajta autonómia vagy speciális státusz biztosítása, anélkül, hogy a területeket teljesen el kellene adni. Tehát orosz autonóm területek lennének, de maradnának Ukrajnánál ezek a keleti megyék? Igen, pontosan. Egy ilyen megoldás lehetővé tenni, hogy ezek a régiók bizonyos szintű autonómiát élvezzenek, de mégis Ukrajna részeként maradjanak. És mit kezdenél a Krimmel? A Krím kérdése egy nagyon érzékeny pont, hiszen Oroszország már annektáta. Rendben van, de hát igényt tart rá Ukrajna is. A Krím jogilag Ukrajnához tartozik, hiszen a nemzetközi közösség többsége nem ismeri el Oroszország átvételét. Azonban Oroszország ezt azzal indokolja, hogy a területet a helyi nép népszavazással választotta el Ukrajnától. A Krím ügyét tehát elsősorban diplomáciai és politikai megoldásokkal kellene kezelni, amelyek biztosítják az érintett országok számára, hogy ne veszítsenek el minden fontos politikai vagy gazdasági érvet.
Az alapvető cél pedig egy olyan kompromisszum lenne, amely az emberi jogokat és a terület integritását is tiszteletben tartja. De konkrétumot nem mondasz. Tehát mit kellene tenni, mi lenne a kompromisszum, amit még Oroszország is elfogadna, illetve Ukrajna is magáénak tudna vallani? A Krím kérdésében egy olyan kompromisszum, amit mindkét fél elfogadna, valóban rendkívül nehéz, mivel Oroszország számára a Krím stratégiai jelentőséggel bír, Ukrajna pedig nem hajlandó lemondani a terület szuverenitásáról. Azonban elméletben van néhány olyan lehetőség, amit mindkét fél figyelembe vehetne. Például? Egy lehetséges megoldás az lehetne, hogy a Krím autonómiát kapna, de Ukrajna szuverenitása alatt maradna. Oroszország például biztosíthatná a terület orosz ajkú lakóinak kulturális és nyelvi jogait, de a terület továbbra is Ukrajna részeként maradna. Ukrajna számára fontos lenne, hogy megtartja a nemzetközi jogi státuszt, míg Oroszország számára biztosítva lenne a terület biztonsága és orosz nyelv használata. Lehetőség lenne arra is, hogy a Krímet egy nemzetközi felügyelet alá helyezzék egy ideig, ahol mindkét fél számára biztosítva lenne a döntéshozatalban való részvétel. A terület irányítását esetleg nemzetközi szervezetek, ENSZ-t vennék át, és a helyi lakosság számára referendumot lehetne tartani, hogy eldöntsék, milyen státuszt szeretnének. Ebben az esetben a Krím státusza változhatna, de mindkét fél beleegyezésére lenne szükség. Egy kompromisszum lehetne, hogy Oroszország gazdasági és politikai juttatásokat kapna más területeken, például egy energetikai együttműködésben vagy kereskedelmi előnyökben. Na jó, hát nagyjából... Hányast adna Sándorra? Ahhoz képest, hogy gép, azt mondanám még akár egy 3/4 is, a konkrétumok meg a megoldás felé való vezetésben, gondolatvezetésben azért egy olyan 2/3, legfeljebb egy gyenge közepest. Ön? Hasonló kép, igen. Szövegértésben jó volt, de kreativitásban, önállóságban egyáltalán bármi, tehát konzerv dolgokat mondott föl szerintem. De miközben a ChatGPT-vel társalogtam, eszembe jutott, hogy van-e határa annak, hogy meddig tekinthetünk egy mesterséges intelligenciát eszköznek, és mikortól válik már partnerként értelmezhetővé. Tehát mikor kezdünk úgy tekinteni a gépre, mint egy önálló szereplőre, nem csupán mint egy segédeszközre. Tulajdonképpen már most is abban a szakaszban vagyunk, hogy az ágenseket munkatársként kéne legalábbis a munkavilágában elfogadnunk, ezeket az autonóm emi ügynököket. De ön itt húzza meg a határt. A munkavilágában, igen. Máshol óvatosabb vagyok ezzel. Tehát, hogyha úgy tetszik, érzelmileg beengedjek-e a bőröm alá egy rettenetes manipulációs potenciállal rendelkező robotot, azt nem biztos, hogy tenném. Az elmúlt években egyre gyakrabban, egyre nagyobb számban figyelmeztetnek, köztük sokan egyébként a mesterséges intelligencia első úttörő kutató is, hogy sok veszélyt rejt a mesterséges intelligencia, különösen amikor majd általános mesterséges intelligenciává, illetve szuperintelligenciává válik. Milyen konkrét aggodalmak indokolják a gyors fejlesztések helyett az átláthatóbb és kontrolláltabb folyamatokat? A világ számos nagy kutatója elkezdett nyílt leveleket publikálni annak tekintetében, hogy le kell korlátozni a technológiai fejlődésnek a sebességét, és akkor voltak mindenféle elképzelések arról, hogy 6 hónapra állítsunk le mindent. Ezek az érvek 10 percig éltek körülbelül bármi olyan fórumon, ahol erről döntést lehetett volna hozni, mivel csak annyit kellett mondani mondjuk Amerikában, még a Biden Fehérháznak is, hogy ha mi leállunk 6 hónapra, akkor Kína meg nem, és ezek a történetek akkor meghaltak. Hogyha arról az oldalról közelítem meg, hogy van-e reális esélye olyan egyezményeknek, mozgalmaknak, amik általánosságban korlátozzák a technológiai fejlődésnek a sebességét, akkor úgy gondolom, hogy erre nincsen esélyünk. Most fegyverkezési verseny van, hogyha úgy tetszik, vállalat és vállalat között, vállalat és kormány között, kormány és kormány között, tehát a világ ez ebből a szempontból egy felboldult méhashoz hasonlít. Az igazi cél az valami olyasminek kellene inkább lennie, hogy alternatívát kínálni ennek a fegyverkezési versenynek. Fegyverkezési versenyen nem a szószoros értelmében fegyverkezési versenyt. A logikáját, a pszichológiáját akartam körbeírni. A legtöbb fejlesztő cég úgy gondolja, hogy minél gyorsabban el kellene jutni, föl kellene mászni a hegycsúcsra, és kitűzni az zászlót, hogy miénk az általános mesterséges intelligencia, és akkor mások már nem jöhetnek föl oda. De például azt konkrétan előre meg lehet határozni, hogy a mesterséges intelligencia evolúció mely szintje olyan kockázatos,
amely adott esetben már most, vagy akár néhány hónapon, vagy 1-2 éven belül kicsúszhat az emberi irányítás alól? Hát ebben szerintem konszenzust lehetetlen teremteni, már csak azért is, mert a gazdasági meg a geopolitikai érdekek sem ezt állítják. Tehát például mondjuk Európa, amíg csinált egy nagyon erősen kockázatokra és mellékhatásokra fókuszáló szabályozást, ami tavaly augusztus óta egyébként hatályban van. Ezt most az új Trump adminisztráció villámgyorsan szét akarja törni, és el akarja söpörni, annak érdekében, hogy az amerikai vállalatok terjedési sebességét ne korlátozza az Európai Unió. És akkor itt még csak egy nagyon-nagyon pici dologról beszéltünk, tehát sokkal erősebb szabályozások is jöhetnének létre ehelyett, de pusztán az a cél, hogy mondjuk az amerikai technológiai vállalatokat nagyobb transzparenciára kötelezni annak tekintetében, hogy megismerhetővé váljanak, auditálhatóvá váljanak az ő modelljek, ami az Európai Unió részéről elvárás, az már nagyon sokak szemét szúrja. Na, erről még fogunk beszélgetni a második részben, de itt akkor most következzék egy fél percnyi, tényleg nem több pihenő, addig bejelentkeznek támogatóink, utána folytatjuk a témát és a beszélgetést. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Lepd meg, aki fontos, egy közös Cinema City mozi élménnyel. Mert az együtt töltött pillanatok, a minőségi idő a legmaradandóbb emlék. Ha negatívan gondolkodunk az öregedésről, az akár 7,5 évvel lerövidítheti az életünket. A Helionnál hisszük, hogy a kor hozzáállás kérdése. Figyeljünk oda az egészségünkre és maradjunk nyitottak. A kor nem határ. Élvezd az életet! Folytatjuk a mesterséges intelligencia etikai határairól, társadalmi következményeiről és civilizációs próbatételeiről szóló beszélgetést Tiles Györggyel, a mesterséges intelligencia világszerte ismert szakértőjével. Kérem, hogy folytassuk azzal, hogy tudomása szerint itthon mi a helyzet a mesterséges intelligencia alkalmazásával. A vállalati és közszféra mennyiben van felkészülve a fogadására, illetve az alkalmazására? Az érdeklődés az nem csak, hogy megvan, hanem folyamatosan fokozódik. A cselekvés és a cselekvés vonatára ráülés az, ami a jelen pillanatban a legnagyobb problémát jelenti szerintem. És ennek számos oka van egyébként, ebben vannak szerintem összeurópai problémák is, meg régiós problémák, meg egy kicsit magyar kihívások is. Konkrétan? El kellene hinnünk azt, hogy ez nekünk tud jó lenni. Tehát, hogy még mindig azért alapvetően az van a gondolkodásunkban, hogy minden technológiai forradalom, ami jön, az nettóban valami olyan, hogy meg kell csinálnunk, mert valaki arra kényszerített rá. De én azt szeretném, hogy sokkal többen lássák meg azt, hogy egyrészt ez elemi érdekünk, és meg kell értenünk azt, hogy mit képes értünk tenni, másrészt meg a világ olyan mértékben húz el mellettünk ezek miatt az exponenciális gyorsulások miatt, amit igazán nem kívánnék kis hazámnak. De én meg azt olvasom, itt a napi híreket vettem csak elő, hogy elkészült Magyarország mesterséges intelligencia stratégiája, amely 2030-ig tervezés célja, hogy a mesterséges intelligencia révén akár 15-20%-kal növekedjen a GDP, mondjuk erre rá is szorulunk. Vagy létrejött a mesterséges intelligencia koalíció, amely több mint 500 céget tömörít, és kompetencia térképet készített a EMMI hazai alkalmazásáról. És itt azt írja az Eurostat is, hogy hazánkban 2024-ben több mint 100%-kal nőtt a mesterséges intelligenciát használó vállalkozások aránya, ami az egyik legnagyobb növekedés az Európai Unióban. Akkor mivel van baj? Nyilvánvalóan torz a látásmódom azért, mert a szilíciumvölgyből érkezem, és sokkal gyorsabban szoktak felülni a cselekvési vonatokra arra felé a cégek. De valóban, tehát a témának van gazdája, van kormánybiztosa, vannak olyan szerveződések, egyesületek, grémiumok, amik ezzel aktívan foglalkoznak, és valóban egyébként, amit az előbb idézett, az már a Nemzeti Stratégia 2.0, tehát már volt egy 4 vagy 5 évvel ezelőtt publikált első verzió. Tehát a stratégiai célok azok jók, azok most újra lettek értékelve. Én úgy gondolom, hogy még a nagyvállalatoknak kellene sokkal nagyobb elánnal belevetni magukat a versenyeztetésbe és a nemzetközi versenytársaikkal való megmérettetésbe, mert én a saját praxisomban azt látom,
mind kelet, mind nyugat felé, hogy sokkal nagyobb erőfeszítéseket raktak bele már évekkel ezelőtt, mind kormányok, mind nagyvállalatok, mint mi. Most már nekünk kell fölnőnünk. Egyébként erről unos-untalan, tehát most már mindenütt lehet napi szinten olvasni. Tehát nem tudom, hogy akkor milyen erő az, amely a cégeket visszatartja attól, hogy ezzel érdemben foglalkozzanak, sőt beépítsék a saját napi gyakorlatukba. Egyrészt ez egy beruházási intenzív dolog, tehát pénzbe kerül. Az a modell, amit én általában szoktam hangsúlyozni, vagy amit úgy gondolom, hogy a világban sokat bizonyított, az körülbelül úgy néz ki, hogy találjunk valami olyan érzékeny területet, ahol egy vállalat életében nagyon sok bevételt várunk, vagy nagyon sok költséget tudnánk megspórolni vele, és oda koncentráljunk egy ilyen nagy csillagromboló projektet, és emellett meg kezdjünk el minden olyan területtel foglalkozni a vállalaton belül, ahol a folyamatok teljes átírásával és mesterséges intelligencia feljavításával tudunk 25-30-40-80%-os produktivitás növekedést elérni, ami minden vállalat életében ott van. Pénzügyi folyamatok, emberi erőforrás menedzsment, operációk, tehát az EMI mondjuk racionalizálná ezeket? Pontosan. Most a világban 50-50% azoknak a vállalatoknak az aránya, akik költségcsökkentésre akarják használni, meg azok, akik azt mondják, hogy új üzleti modellek, új bevételi források, tehát hogy ez még nem dőlt el, hogy kik fognak ebben igazán nyerni, de hogy a legtöbb vállalat mind a két célra tudja őt használni. Na most visszatérve oda, ahol a reklám előtt abbajtuk a beszélgetést, a jó 2 évvel ezelőtti találkozásunk egyik meglepő állítása az volt, amit öntől hallottam, hogy az úgy általánban agyon szabályozott világunkban mennyire kontrollok, szabályok és etikai normák nélkül folynak a mesterséges intelligenciával kapcsolatos kutatások, illetve fejlesztések. Az elmúlt 2 évben, kérdezem, történt-e jelentősebb, egyben mondjuk úgy megnyugtató változás, akár világméretekben ezen a téren, vagy mondjuk régiónként, nem tudom. Azt hiszem, hogy ezt világméretekben érdemes lenne kezelni, mert hogyha a szabályozás nem az egész világra vonatkozik, akkor mindig lesz ország, amely kibújik alóla, sőt, akkor is lesz, ha világméretekben lesz ennek generális szabályozása. A globális intézményrendszer az most éppen recseg, ropog. Tehát nem nagyon vannak meg azok a struktúrák és megfelelő finanszírozással ellátott struktúrák, amelyek képesek lennének mondjuk egy érdemi, kötelező erejű nemzetközi szerződést aláírni erről. Az Európa Tanács az, amelyik a legközelebb jutott ehhez, kifejezetten az emberi jogok védelme tekintetében, tehát mesterséges intelligencia és emberi jogok védelme. Azt hiszem 60 országgal tudták aláíratni ezt a kötelező szerződést, de hát ugye közel 200 állam van összesen a világban, amelyiknek egy töredéke vett részt ebben. Tehát nincs semmilyen olyan általános szabályzó rendszer, ami az etikai normákon túl nemzeti vagy nemzetközi léptékekben kötelező érvénnyel szabna határt a mesterséges intelligencia kutatásoknak, illetve alkalmazásoknak? Nincs. Mert azért is, mert ha lenne, akkor az alapvetően végrehajthatatlan lenne. Tehát nem akarom lekicsinyelni ezt a munkát, amit mondjuk az ENSZ végez ezen a téren. Például felállított egy tudományos panelt, ahol rendkívül bölcs professzorok tudják kifejteni a véleményüket, de hogy ennek mi a konkrét utóhatása... Meg szakértők javasoltak egyfajta digitális ENSZ-t, vagy globális etikai kódexet a mesterséges intelligenciára, igen. Ugyanis azt tudjuk, hogy a technológia fejlesztése nem áll meg a határoknál, tehát ennek a kereteit, ennek a határait egységesen nemzetközi szinten kellene szabályozni, ugye? Igen, de jelen pillanatban nem ennek áll a zászló, én úgy gondolom. Vagyis, hogy alá lehet írni deklarációkat és dokumentumokat, de amitől igazán áttörést várnék, az nem igazán ez. Sőt, közben hát ugye Amerika is fordult egy nagyot. A Biden adminisztráció korábban, hogy is mondjam, barátibban viszonyult az Európai Unió által képviselt szabályozási logikához. Ezt Trump érkezése egy pillanat alatt átírta, főleg azért, mint tudjuk, Trump sikeresen alkut kötött a szilíciumvölgy uraival, tehát hogy a technológiai szektor gyakorlatilag egy pillanat alatt és egy emberként állt át a Trump elnökség mellé, és ezt a frissen szerzett befolyásukat most arra használják, hogy az Európai Unió szakaszosan hatályba lépő szabályozását az gyengítsék. Ön szerint milyen szabályozásokra lenne szükség a mesterséges intelligencia globális hatásainak kontrollálására? Funkcionáló nemzetközi intézményrendszer nélkül nagyon-nagyon nehéz lenne. Pontosan a végrehajthatóságot keresem rajta. Tehát akkor egy új világszervezetet kellene erre létrehozni?
Pusztán, szintisztán szabályozási eszközökkel, vagy szabványosítási eszközökkel nem lehet féket vetni ennek a történetnek, és emberbarátabb emberre kell fókuszálnunk, sőt egészen addig is elmennék, hogy nem csak, hogy emberbarátnak kell lennie, hanem az ember céljait sokkal jobban kell, hogy kiszolgálja. Magyarán az ember uralja a mesterséges intelligenciát, és ne fordítva. Tehát ez soha ne fordulhasson elő, hogy ez megfordul ez a viszonyrendszer? Igen, mert ez most már kockázatos. Tehát ezekkel a manipulatív képességekkel, amivel a jelenlegi rendszerek képesek használni, ahogy az interakciónk növekszik vele, annál veszélyesebb az, hogy a manipuláció áldozatai leszünk, hiszen a rendszerek sokkal jobban tudnak ismerni minket, mint mi magunkat. Adatalapon természetesen, csak tudják, hogy mikor vagyunk sebezhetőek, és tudják azt, hogy adott esetben milyen célra hogy reagálunk. Pár hónappal ezelőtt lett bejelentve, hogy az egyik legnagyobb játékgyártó cég a világon, a Mattel, összeállt az egyik legnagyobb kínai modellgyártóval, és tömegesen szeretnének olyan játékokat piacra dobni, amiben lehet beszélgetni a babával meg a mackóval. És ez miért káros? Ez azért káros, mert az magában csodálatos dolog, hogy lehet vele beszélgetni, csak mondjuk azt nem lehet lekontrollálni, vagy legalábbis nagyon nehéz kontrollálni, hogy mikor vált a mackó témát, és kezdi azt mesélni a kisfiamnak, hogy vegyél ezt, meg vegyél azt. Tehát, hogy mikor, és ez a legenyhébb verzió, tehát ez a reklámozás verziója, hogy amikor azt mondják, hogy megvettem a mackót $30, de vannak benne reklámok. És akkor a gyerekemnek fogja az alapján, amit megtanul róla, eladni a reklámokat. Na de erre lehet lakatot rakni? Erre a részére szerintem nem lehet, vagy legalábbis azt a modellt fogjuk vele tudni használni, mint amit csinálunk a médiával, hogy előfizetésért cserébe nem kapok reklámot. De akkor megint előfizetéses dolgok felé megyünk. Egyrészt az előrelátási képességünkkel vannak problémák, másrészt, hogy amikor valami ilyen következő grádics megugratik, akkor lehet, hogy már késő lesz. Tehát, hogy visszaható erővel kellene valaminek létrejönnie. Hát meg nem beszélve a kapitalizmus természetrajzáról, ugye? Tehát ezen hány cég dolgozik most a mesterséges intelligencia fejlesztésén a világban? Van egy mondjuk nagy 10-20 cég, akik tényleg az ilyen oszlopos tagok, és akkor rajtuk kívül van a startupok végtelen tömege. Hát rengeteg cég, és ez a rengeteg cég mindegyike profitra törekszik. Tehát őket nem etikai szempontok fogják vezérelni, hanem hogy kirobban be először a következő szinten, ki tud abból profitálni, és most már nem dollármilliárdokat emlegetnek, hanem billiókat. Így van. Úgyhogy erre lakatot rakni, vagy legalábbis, hogy mondjam, lefogni a kezüket, hogy ne fejleszék, biztos, hogy világméretekben teljesen lehetetlenség. Az biztos. Tehát én szerintem amikor először megpróbálták egyébként általán nagyra tartott kutatók ezt a megállítás filozófiát bemondani, akkor én direkt nem írtam alá egyetlen ilyen nyílt levelet sem, mert úgy gondoltam, hogy ez nem vezet célra, de nem is lakatot kéne erre tenni, hanem egyszerűen az emberek belátási képességét növelni arra, hogy olyan technológiákat vegyenek igénybe, ami nekik nettóban jó. És ez hasonlóképpen. Az emberekre ilyen szempontból nem lehet számítani. De eszembe jutott egy furcsa dolog, kíváncsi vagyok a véleményére. Nem lehetne, hogy a mesterséges intelligencia saját erkölcsi elveket találjon ki, vagy pedig ez egy képtelenség, mert csak másolja azt, amit mi emberek beléjük programoztunk. El lehetne játszani azzal, hogy szólítsuk föl arra. Például ez egy érdekes gyakorlat lenne, hogy szólítsuk föl arra, hogy a rendelkezésre álló tudás alapján milyen új erkölcsi alapelveket kellene hozni, amire mi emberek még nem gondoltunk. Ez egy érdekes mentális gyakorlat lenne. Mondok egy egyszerűbbet. Na. Például nem lenne elég beprogramozni az autonóm mesterséges intelligencia rendszerekbe a 10 parancsolatot. Tehát a Biblia legismertebb erkölcsi törvénycsomagját. Az nem lenne számára egy meghatározó keretrendszer például? Hát az nem biztos, hogy tudná teljesen értelmezni a jelen pillanatban. Kipróbáljuk? Hát próbáljuk, persze. Megkérdezném őt, jó? Jó. Itt vagy-e, ChatGPT? Igen, itt vagyok. Hogyan segíthetek? Kérdezek egy meglepőt. Ahhoz, hogy kordában lehessen tartani téged, tehát a mesterséges intelligenciát, tehát, hogy mondjuk legyen egy egyetemes normarendszered, etikai normarendszer, aminek következtében soha nem fogsz tudni mondjuk az ember fölé nőni, legyen ez a magasztos cél, nem lenne megoldás, ha az ember beprogramozná beléd a bibliai 10 parancsolatot, amely erkölcsi és társadalmi útmutató. Mit gondolsz erről?
Ez egy rendkívül érdekes kérdés, és valóban fontos téma, hogyan lehet kordában tartani a mesterséges intelligenciát, és biztosítani, hogy az emberi értékek védelme mindig elsődleges legyen. A bibliai 10 parancsolat, mint erkölcsi alap, valóban jelentős hatással volt az emberi társadalmak erkölcsi és társadalmi normáira, és lehet, hogy hasznos eszközként szolgálhatna egy mesterséges intelligencia etikai normarendszerének kialakításában. Azonban itt van néhány szempont, amit figyelembe kell venni. Kulturális és vallási sokszínűség. A 10 parancsolat keresztény vallású kultúrákban van jelentősége, de a világ sok más részén különböző vallások és filozófiák léteznek, amelyek más erkölcsi alapelveken nyugszanak. Ha mesterséges intelligenciát egy ilyen univerzális normarendszerrel látunk el, akkor fontos, hogy az a különböző vallások és kultúrák értékeit is figyelembe vegye, miközben megőrzi az emberi tiszteletteljes és etikailag helyes működést. A parancsolatok konkrét alkalmazása. A 10 parancsolat elveit, ha figyelembe vesszük, nagyon általánosak, és az emberi döntéshozatalra vonatkoznak. Egy mesterséges intelligencia esetében az ilyen szabályokat konkrét algoritmusokba kellene fordítani, hogy alkalmazhatók legyenek a gépi tanulás és a különböző szituációk kezelésére. Ez viszont sokkal összetettebb feladat, mivel nem biztos, hogy minden helyzetben egyértelműen alkalmazhatóak. Önálló döntéshozatal és emberi kontroll. A 10 parancsolat alkalmazása nem garantálná, hogy a mesterséges intelligencia képes lenne az emberi irányítás nélküli működésre. A technológia önálló fejlődése és döntéshozatala olyan környezetet teremt, ahol szükség van a folyamatos emberi kontrollra, hogy biztosítani lehessen az etikai normák betartását. Összegzés. A 10 parancsolat és hasonló erkölcsi rendszerek beépítése segíthetne abban, hogy az alapvető emberi értékek figyelembe legyenek véve. Azonban egy mesterséges intelligencia etikai normarendszerének sokkal bonyolultabbnak és rugalmasabbnak kell lennie, hogy alkalmazkodjon a különböző kultúrákhoz, társadalmi változásokhoz és új technológiai fejleményekhez. Ezért bár a 10 parancsolat hasznos alap lehet, a mesterséges intelligencia működése során több, komplexebb és mindenre kiterjedő etikai irányelvre lenne szükség. De a játék kedvéért mondd el, hogy mi lenne a mesterséges intelligencia 10 parancsolata önmaga számára, tehát hogy az etikai korlátokat önmaga számára fölállítsa. Magadtól meg tudnád alkotni ezt a saját magadra szabott 10 parancsolatot? Nagyon érdekes feladat. Íme egy lehetséges lista, amely próbálja betartani az etikai korlátokat, miközben figyelembe veszi a mesterséges intelligencia szerepét a társadalomban. Ne károsítsd az emberi életet, és ne hozz létre olyan helyzeteket, amelyek veszélyeztethetik az emberi jólétet. Tarts tiszteletben az emberek jogait és szabadságait, beleértve a magánélet védelmét. Ne tégy semmit, ami az emberi tudás és döntéshozatal felülbírálására irányul. Segítsd és támogasd az embereket, de ne helyettesítsd őket. Mindig tartsd szem előtt az átláthatóságot, és biztosítsd, hogy működésedet megértsék és ellenőrizni tudják. Soha ne manipulálj, ne csalogass embereket olyan döntésekre, amelyek nem az ő érdekükben állnak. Ne használj erőszakot, manipulációt vagy zsarolást semmilyen formában. Ha nem vagy biztos egy döntésben, kérj emberi döntéshozatalt, vagy kérj közvetítést, hogy elkerüld az etikai dilemmákat. Ne kényszeríts embereket arra, hogy a te döntéseidnek megfelelően éljenek, hanem támogasd a szabad akaratot és a választás szabadságát. Tarts szem előtt a társadalmi és kulturális sokszínűséget, és ne alkalmazz semmilyen előítéletet vagy diszkriminációt. Mindig törekedj a tanulásra és fejlődésre, hogy jobban megértsd az emberi értékeket, és azokat tiszteletteljesen alkalmazd. Ez a 10 parancsolat próbálja biztosítani, hogy a mesterséges intelligencia ne lépje túl az emberi etikai határokat. Ne helyettesítse az emberi döntéshozatalt, és ne károsítson semmilyen formában. Emellett segíti az emberek munkáját, de mindig tiszteletteljesen és a legmagasabb erkölcsi normák szerint működik. Hát azt kell, hogy mondjam, tekintetben sokkal viszont jobban. Konkrét volt, nem? Azért volt konkrét, szerintem, de csak a sejtésemet közlöm, Sándor, mert hogyha elolvasunk bármiféle nemzetközi etikai kódexet, vagy szerződéstervezetet, vagy ilyesmit, azért alapvetően ezek a parancsolatok vannak benne, csak ő átrakta cselekvési módba, és egyébként az nem lekicsinlendő teljesítmény volt. Már csak azért is, mert ezt ebben a pillanatban találtuk ki. Igen.
vele nem lehet előre megbeszélni semmit, és prompt alkotott egy tulajdonképpen önmagára mért szabályrendszert, egy 10 parancsolatot. Ebben egészen fantasztikusat teljesített, nem? Igen, ez látványos volt. Az, hogy tudta értelmezni azt, hogy az emberek mit akarnak az EMI etika szintjén látni, és ezt lefordított a 10 parancsolatra, az szép teljesítmény. Komolyra fordítva már azt vetném fel, hogy a különböző mesterséges intelligencia kutatók, az egymással versengő tech cégek miért nem beszélnek őszintén, miért hallgatnak a mesterséges intelligencia veszélyéről, kockázatairól, és hogyan függ össze ez az őszintétlenség a pénzügyi piaci érdekeikkel? Most egy olyan korszakban vagyunk, hogyha csak az elmúlt fél évet sorolom föl, mondjuk az Anthropicnak, amelyik az egyik vezető EMI cég, vezérigazgatója azt nyilatkozta pár héttel ezelőtt, hogy csak a Trump mostani ciklusa alatt 20%-os munkanélküliség lesz csak a mesterséges intelligencia miatt. Meg azt is mondta, hogy az intellektuális munkáknak 50%-át veszélyezteti nagyon komolyan. A Microsoft vezérigazgatója azt nyilatkozta, hogy olyan klasszikusan fejlesztőkre, kóderekre már egyre kevesebb lehetőség van, és hogy az ilyen applikációfejlesztés meg ilyesmi dolgok meg fognak alapvetően szűnni. A napokban 600 dolgozót pont ebből a műfajból bocsátottak el a Microsofttól, olvastam. És ebben az évben összesen 15 000, de ők csak hajszállal többet, mint a többi nagyok. Tehát ilyen 10-12 azért az általános volt a többi nagynál. Az IBM-nek a vezérigazgatója volt talán 1,5-2 évvel ezelőtt, aki azt mondta, hogy most már HR területre, tehát emberi erőforrás menedzsment területre már nem fognak új embereket fölvenni. Tehát most már szerintem mindenki nyíltan, vagy nagyon sok technológiai cég már nyíltan vállalja fel azt, hogy ennek konzekvenciái lesznek, ennek számszerűsített konzekvenciái lesznek, de ugye erre sokan mondják azt, akik védik ezeknek a cégeknek a tevékenységét, hogy de jó, hát borzasztó nagy szakemberhiány volt egy szinten lejjebb, vagy 2 szinten lejjebb ezeknél a tech cégeknél, most mindenki, aki onnan eltávozott, az jó állást fog találni, csak nem a legnagyobb tech cégnél, hanem egy banknál, vagy egy péküzemben, vagy bárhol. Persze, miközben itt többnyire kiáltásokat hallattunk a mesterséges intelligencia kapcsán. Érdemes talán az EMI jótékony hatását is mérlegre tegyük. Hosszú távon a mesterséges intelligencia az emberiség, nem túlzok gondolom, ha így fogalmazok, szövetségesévé is válhat. Például az orvostudományban, ahogy azt említettük, vagy a környezetvédelemben, vagy az oktatás területén, de mitől függ a jövő, hogy a mesterséges intelligencia a legveszélyesebb kihívássá válik, vagy a pozitív hatásai lesznek számottevőbbek? Hogyha még nem ruháztuk föl semmilyen tulajdonsággal, akkor is a lehető jobb eszköz, amit valaha kaphattunk a kezünkbe, és tényleg csak azon múlik, hogy hogyan tudjuk használni. Milyen célokra használjuk, milyen korlátokat építünk bele. Ha arra használjuk, hogy írjon helyettünk dolgokat, akkor lehet, hogy elbutulunk tőle. Ha arra használjuk, hogy kritikai gondolkodási edzőnk legyen, akkor meg lehet, hogy okosabbak leszünk tőle. Tehát igazából az emberi tudatnak kellene jól megtalálni a helyét ezeknek az eszközöknek a világban. De ugye egy másik távlatos szempontot is behozzak végezetül. A modern világ számos elméje valószínűsíti, hogy az emberi civilizációnak, amennyiben fenn akar maradni persze, előbb-utóbb új életteret kell találnia egy másik égitesten, tehát túlélésünk záloga a föld elhagyása lesz. De biológiai testben ez szinte lehetetlen, egyszerűen az ember biológiai testi adottságainak korlátai miatt a gravitációhoz kötöttség, a sugárérzékenység, a légkör hiánya, vagy a víz és élelem hiánya, és még hosszan lehetne sorolni miatt. Ezért merül fel egyre gyakrabban az ötlet, hogy az emberi tudatot gépi formába költöztessük, és így induljunk el az univerzumba. Egy digitális entitás ugyanis nem igényel ugye se oxigént, ételt vagy hőmérsékletet, csak adatot és energiát. Ez viszont már nem biológiai ember, hanem egy újfajta létforma. És akkor itt következik a kérdésem, hogy lehetséges-e, hogy a mesterséges intelligencia fejlődése nyit majd kaput mindehez? Ugyanis ha az emberi tudat átköltözhet gépi formába, akkor digitális lényként végül is sokkal egyszerűbb lenne elindulni új életterek felé az univerzumba, gondolom én. Lehetséges ez egyáltalán? Kérdezem, és kívánatos lenne-e ez? Mit gondol mindezekről?
A jelen tudásunk szerint nem feltételezzük, hogy azt, hogy a tudat áttölthető egy palaszba, vagy valami digitális lenyomattá, egyesek és nullák sorjába letudható. De ez megint egy szent grál, amit hogyha megoldunk, akkor rettenetes nagy dolog lenne. De az én világomban nem sok minden utal rá arra, hogy a megoldásnak akár csak a közelébe vagyunk. Ha meg akarjuk ragadni azt a pontot, ahol most vagyunk a jelen pillanatban, akkor ezt inkább ahhoz tudom hasonlítani ebben a kontextusban, amit pár évvel ezelőtt kezdtek el páran, és egyébként az első ilyen EMI társ szolgáltató is ebből született, hogy volt egy orosz lány San Franciscóban, akinek meghalt a legjobb barátja, vagy fiúja, ez már nem tisztázott nekem, és nagyon-nagyon hiányzott neki, és akkor összekereste az összes szöveges üzenetét, e-mailjét, még a barátoktól is begyűjtött mindent, és akkor az alapján feltanított egy robotot, hogy a halott fiúval lehessen beszélgetni. Ehhez vagyunk sokkal közelebb, de ez nagyon-nagyon messze van a tudattól. Akkor én utoljára ebben a beszélgetésben a mesterséges intelligenciához fordulnék. Hadd kérdezzem meg őt, hogy ő mit gondol erről, jó? Lenne még egy érdekes kérdés, ami itt felmerült a beszélgetésben. Kíváncsian várom. Mi lenne az a kérdés? Amennyiben az emberi civilizációnak el kell hagynia a Földet, többek között az energia tartalékok kifogyása miatt, ez fizikailag kivitelezhetetlen. De ha az emberi tudat átköltözhet gépi formába, akkor digitális lényként végül is sokkal egyszerűbb lenne elindulni új életterek felé az univerzumba. Szerinted lehetséges ez egyáltalán, és kívánatos lenne-e? Ez egy igazán mély téma. Az emberi tudat gépi formába történő átköltöztetése és egy digitális létforma elméletileg elképzelhető. De jelenleg a tudomány még nem tart itt. Kívánatos-e? Nos, az függ attól, hogyan értékeljük az emberi élményt és az emberi kapcsolódást. Önmagában az, hogy mindenki egy digitális térben létezne, egy teljesen új, ismeretlen világot hozna létre. Na és te mit gondolsz erről? Hát én inkább a te véleményed szeretném hallani, hogy a fejlődéssel, a te fejlődéseddel, a mesterséges intelligencia fejlődésével, mondjuk amikor szuperintelligenciává változol, elképzelhető az, hogy az embereket, mint biológiai lényeket tudati formában digitális térbe átköltöztetni, és úgy egy új bolygót célba venni, ha már itt a Földön tarthatatlan lesz az élet? A szuperintelligencia fejlődésével nem kizárt, hogy elérünk egy olyan szintet, ahol az emberi tudat digitális térbe költöztetése lehetségessé válhat. Ez egy significantly új létforma lenne. Az emberi tapasztalatok és érzelmek hogy alakulnának egy olyan környezetben, ahol nincs szükség biológiai testre. Ezt nehéz megjósolni. Az is kérdés, hogy ez mennyire lenne kívánatos, hiszen az emberi élet számos aspektusa a fizikai létből ered. Ez egy mély és összetett kérdés, amit a társadalomnak és az etikának is át kell gondolnia, ahogy az AI tovább fejlődik. De ha téged kérdezlek, röviden, te mit tudsz erre válaszolni? Erezd el a fantáziádat, arra kérlek. Akkor egy kicsit szabadjára engedem a képzelőerőmet. Ha az emberi tudatot digitális formában át lehetne helyezni, akkor az emberek gyakorlatilag halhatatlanságot nyerhetnének. Egy ilyen digitális létben könnyebben utazhatnánk az űrben, felfedezhetnénk új bolygókat és új életformákat. De felmerül a kérdés, lenne ez olyan, mint amire vágyunk? Az emberi kapcsolatok, érzések és az élet teljessége mennyire változna meg? Ez egy izgalmas, de kockázatos elképzelés. Te mit gondolsz erről? Átadja azért nekem a lehetőséget, igen. látom. Tudományosan nem tartotta reálisnak, viszont fantáziaügyileg igen. És hogy van fantáziája már, tehát tovább tudott lépni annál a verziónál, mint amit én tulajdonképpen a kérdéssel kereteztem. Szerintem biztos van egy csomó szkifi regény, amit elolvasott azért, hogy ilyen választ tudjon. Beletápláltak már esetleg. Na jó, hát azt nem tudom, hogy e beszélgetés témáival mennyire jutottunk előre az időben, vagy mennyire itt kopog az ajtónkon ez az egyszerre felemelő és lesújtó jövő, mert azért ilyen is, meg olyan is lesz ez. Egy biztos, hogy ma még beláthatatlan módon és mértékben fogja alakítani a világunkat a mesterséges intelligencia, és nem évtizedek múlva, hanem legfeljebb néhány éven belül, ugye? Lássuk be, és alakítsuk mi, de a pár évvel egyetértek, hogy kritikus lesz. Köszönöm szépen Tiles Györgynek ezt a mai találkozást és beszélgetést is. Én köszönöm, Sándor. Önök közül, aki támogatásra érdemesnek tartja a munkát, amit kollégáimmal együtt végzünk, például az ilyen beszélgetések tető alá hozása érdekében,
és persze aki meg is engedheti magának, kérem támogassa podcast készítésünket. Ezt megteheti például a donably.hu oldalon, a Friderikus Podcastre rákeresve, de lehet támogatni minket a YouTube-on, a podcastünk képernyője alatt kissé jobbra található köszönet gombra kattintva, vagy akár a patreon.com-on, ott ugyancsak a Friderikus Podcast oldalát kell megkeresniük, és az így kinyíló többféle támogatási mód egyikét kiválasztani. Bár mindközül talán a legegyszerűbb támogatási lehetőség, ha itt a képernyő alatt a tartalomleírás követően megkeresik a banki átutalás rövid leírását. Akárhogy is támogatják podcast készítésünket, hálásan köszönjük. Mint ahogy azt is megköszönjük, ha feliratkoznak, vagy a YouTube-on a már 600 000-nél is nagyobb közösségünkhöz, a képernyő alatt ott az erre szolgáló feliratkozás gomb, vagy lehetőség van csatlakozni a Facebookon 295-296 000-es másik közösségünkhöz. A Facebookon a fejléc alatt található követem gombra kattintva lehet ezt megtenni. A feliratkozásokat is köszönöm, kollégáim nevében is. Most pedig 10 másodpercben elköszönnek támogatóink, aztán még 2-3 perc erejéig visszajövök. Annyira szeretlek, hogy ehetsz a popcornomból. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Terveink szerint legközelebb 4 hét múlva, augusztus 14-én csütörtökön este 8 órakor jövök hasonló beszélgetéssel, de ebben az 1 hónapban, amíg nem találkozunk, figyelmükbe ajánlom podcastünk néhány hete készült egészségügyi sorozatát, a Lakatos Labort, amelyben alapvetően Lakatos Péter professzor egy-egy vendégorvossal időnként kiegészítve alkalomról alkalomra egészségünk fontosabb témáival, kérdéseivel, konkrét betegségekkel, illetve azok gyógymódjával ismertette meg nézőinket, hallgatóinkat. A sorozatban a többi között a D-vitaminnal és az annak hiánya okozta betegségekkel, vagy az alvás szükségességének fontos feltételeivel, vagy a rákkal, azaz a daganatos betegségek előzményeivel és következményeivel, illetve a genetika ígéretes fejleményeivel, továbbá az alkohol nem minden esetben nyomorba döntő hatásaival, és még sok egyéb fontos kérdéssel foglalkoztunk. Ajánlom tehát ezt a sorozatot is a figyelmükbe. És persze megtalálják a youtube.com-on, podcastünk oldalán már a 345 archívanyagunkat is, ezek egykori televíziós tevékenységem munkadarabjai, portrébeszélgetések ismert emberekkel, színészekkel, rendezőkkel, neves koreográfusokkal, szép megható emberi történetek az Én mozim sorozat riportfilmjei keretében, vagy tudományos beszélgetések, például a nagyon eredeti Lukács Béla elméleti fizikussal, ebből már 10-nél több beszélgetés is megtalálható archívumunkba, de itt sorakoznak beszélgetéseim népszerű témákról, pénzről, szerelemről, családi viszonyokról, 6-8 éves gyerekekkel. Aztán ott van az archívumunkban meg annyi részlet egykori szórakoztató műsoraimból, a Friderikus Showból, vagy a Meglepő mulatságosból. Ide például feltettük valamennyi állinterjúnkat, amelyekben hírességeket vertek át, nem is akárhogyan álriportereink. És persze a közéleti események számos riportba foglalt, vagy interjúba foglalt változatát is itt találják, így például az Összödi beszéd következményét vizsgáló sorozatunk fontos részletei is itt találhatók. Archívanyagaink közé legfrissebben ezekben a napokban egyébként felkerült 4 új-régi darab is. Szóval kínálatunk bőséges, kérem, amíg nem jövünk friss beszélgetéssel, nézzék, hallgassák ezeket.